200 emberem volt akkor, és 70 főre esett le a vállalkozásomnak a létszáma. Ilyen futottak még kategóriák. Rendkívül sok sikeres embert látunk, akikre, ha belenézek a szemébe, én nem látom azt, hogy boldog. Sőt, ráadásul ugye vannak ilyen tudományos kimutatások, hogy szinte minden ember úgy gondolja, hogy ha 20%-kal többet keresne, akkor már boldog lenne. De 20%-kal többet keres, és nem oldottak meg a problémái. Persze, mert ugye nem ezen múlik. Annyira részévé tud válni egy jellemnek a nyerés, hogy amikor viszont veszít, akkor jöhet egy olyan nagyobb összeomlás. És én ezt kellett, hogy helyre tegyem magamban, hogy viszonyulok a saját győzelmeimhez és a saját kudarcaimhoz, hogy semmelyiknek ne adjak annál nagyobb teret, mint ami. A következő podcast vendégem Szabadkai Olivér. Olivérrel 20 évvel ezelőtt találkoztam, amikor éppen úgy volt, hogy beválogatják az olimpiai evező csapatba, de aztán végül mindketten elkezdtünk az OVB-nél dolgozni, ami egy ilyen franchise MLM típusú pénzügyi tanácsadó cég. Én ott 2 évet dolgoztam, Olivér viszont 20 éve ezt csinálja, és eljutott a csúcsra. Van egy 200 fős csapata, 1,3 milliárd forintot fog a csapata termelni jutalékokban, és kinevezték országos igazgatónak az OVB-n belül, ami a legmagasabb szint az OVB rangsorolásában. Azért akartam Olivérrel beszélni, mert az én életemben is egy nagyon fontos állomás volt az OVB, és úgy érzem, hogy vállalkozóként nagyon sokat fejlődtem az OVB-ben. Az OVB az ad egy ilyen struktúrált rendszert, amin belül lehet vállalkozni, ezáltal viszont nagyon sok mindent meg tud tanítani, és Olivéren ezeknek a dolgoknak a mestere meg nagyon magas szintre eljutott, és ezért szerintem nagyon sokat lehet tőle tanulni. Az életének is volt egy nagyon érdekes íve, amikor elkezdett OVB-zni, akkor szinte minden rekordot megdöntött, minden versenyt megnyert, hihetetlen volt látni, és utána pár évvel később jött egy nehezebb időszaka, ő kiégésnek hívja, és ott át kellett gondolnia, újra kellett gondolnia az egész életét, és nagyon sokat megoszt erről a podcast beszélgetésen belül. Úgyhogy, hölgyeim és uraim, bemutatom nektek Szabadkai Olivért. Mondanál pár szót arról, hogy mekkora a csapatod, hogy álltok most így számokba? Körülbelül ilyen 160-170-en vagyunk most jelen pillanatban. Tavaly ilyen 1,1 milliárd forintos árbevételt mozgatott meg a csapat. Most idén körülbelül ilyen 1,3-1,4 milliárdra várjuk magunkat, tehát egy ilyen 25-30%-os növekedést akarunk elérni. Az első 5 hónap alapján ehhez jó úton haladunk. Ez a jutalék, amit termelt a csapatod? Így van, tehát amit a csapatom által kötött szerződésekből árbevételként beérkezik a céghez, az 1,1 milliárd, és most 1,3-1,4 milliárd. Tehát egyrészt büszkék vagyunk rá, mert az 1 milliárd forint fölötti forgalom már, hogyha daraboljuk a pénzpiac működését is egy ilyen top 15-ös számnak értelmezhető a piacon, illetve szolgáltatásban azért milliárd fölötti árbevétel az egy nagyon szép eredménynek számít. Ez egy célunk volt, hogy ezt elérjük. Ja, igen, nagyon szép eredmény, és végül is te vagy a csúcsárnagy vezetőként, úgyhogy igen. Szép eredmény. Köszönjük, illetve egy csapat van mögöttem. Na ezért is végtelen hálás vagyok, hogy egy olyan szuper csapatunk van, mondjuk sokat tettünk azért, hogy ilyenné váljunk, de nagyon sokat dolgoztunk azon, hogy a csapat legyen. Mi úgy kb. Ilyen 20 éves korunkban találkoztunk, és akkor én úgy ismertelek meg, hogy nagyjából profi sportoló voltál. Tudnál mesélni erről, hogy kerültél ebbe az OVB-be, mi volt akkor így az életedben, vagy mi ennek a története, amikor ezt elkezdted? Nem ide terveztem jönni. Szóval, hogy nekem, amikor eveztem válogatott szinten, ugye 14 éves koromban kezdtem viszonylag későn, és hamar beleszerelmesedtem abba a sportágba, előtte egyébként judoztam, azt nagyon nem szerettem, egy ilyen bezárt teremben voltunk, és nem az én sportom volt, viszont apukám vezett és levitt az evezős klubba. Ugye Győrben ez a Rába és a Duna találkozásán egy csodálatos helyen van az evezős klub. Lementünk, és hát szerelem volt első látásra, érzésre, amit akkor ott tapasztaltam. Igazából, amit ott megéltem, az egy hatalmas nagy szabadság, hogy ott van a természet, fociztak a fiúk, mindenki jól érezte magát, és egy nagyon szuper környezetben, egy nagyon jó légkörbe érkeztem meg, és akkor megbeszéltem apuval, hogy akkor próbáljuk meg, lementem 1-2 edzésre, és azon a harmadik edzés környéke lehetett, amikor így megfogalmaztam magamnak, hogy meg az edzőmnek is, hogy én világbajnokságra akarok menni, és akkor megkérdeztem, hogy ennek mi a
az útja módja, és mondja, hogy hát van egy hátrányom, olyan 8-9 éves korban kezdik el az evezést, én most ugye 14 vagyok, ami azt jelenti, hogy az akkori korosztály, vagy a korosztályom jóval előrébb van, és hát volt, aki éppen korosztályos világbajnokságra, vagy Európa-bajnokságra ment, tehát tényleg erős mezőny volt ott a Győri Evezős Klubban. Kérdeztem, hogy mit kell akkor csinálni, és mondta, hogy hát plusz edzések. És akkor ahhoz, hogy ezt a hátrányt leküzdjem, elkezdtem reggelente plusz edzéseket vállalni. Hát anyukám nem örült neki, mert ez azt jelentette, hogy 14-15 éves koromban reggel 5-kor keltem, 6 órakor edzés, és mentem le az Evezős Klubba egyedül. És megcsináltam az edzéseimet, ez kb. Heti 2-3-szor történt, és utána mentem az iskolába, aztán a délutáni edzésre ugye a többiekhez. És Mindig meg akartam kérdezni, ilyen helyzetben nem lehetetlen utána tanulni iskolába, vagy az ment közben? Hát nem voltam a legfrissebb sokszor, de végül is volt, amikor ment jobban, volt, amikor kevésbé. Attól függ, hogy éppen felkészülésben hol tartottunk, mert voltak azért olyan periódusok, amikor tényleg rengeteg edzésünk volt, akkor vegetáltam a suliba, tehát akkor én próbáltam hátraülni, és ott nyitott szemmel pihenni. De hát voltak olyan időszakok, amikor kicsit könnyebben ment a figyelés, mert egyébként volt, amikor reggel fölkeltettek az edzések, és nem pedig sokat kivettek belőlem, úgyhogy ez vegyes felvágott volt. Viszont ez ment 2 évig, és ennek a munkának köszönhetően egyébként sikerült kijutnom az első világbajnokságomra 14 évesen. Ez a sztori szempontjában azért fontos, mert onnantól kezdve tudtam ezt a szintet tartani, és egy nagyon jó edzőm volt Győrben, akit kirúgtak egyébként 16 éves koromban, amikor pont a felkészülés közben voltunk. Ez egy nagyon nagy érvágás volt számomra, mert Győrben nem volt olyan edző, akinél lehetett volna folytatni, vagy akartam volna folytatni komolyan az evezést, viszont ott álltam egy válaszút előtt, hogy akkor most adjam fel az evezés álmaimat, ami a világbajnokság olimpia volt, vagy pedig keressünk másik klubot. De az azzal járt volna, hogy várost váltok, és teljesen ki kell szakadnom az akkori közösségemből, környezetemből, családból. Nyilván anyukám ez ellen volt, apukám kicsit semlegesen állt a dologhoz, de a vége az lett, hogy 16 és fél éves koromban a 3. gimnáziumnál várost váltottam, és átkerültem Vácra egy gimnáziumba, illetve ott találtunk egy olyan edzőt, aki világbajnokokat nevelt ki, úgyhogy végül is átkerültem hozzá. Viszont teljesen kiszakadtam az akkori környezetemből, ott érettségiztem le, és tulajdonképpen ebben az osztályban ismertem meg azt a személyt, akinek hát ez a vállalkozás, vagy ez a cég köszönhető, mert mi együtt érettségiztünk le, együtt költöztünk föl Budapestre, és ő elkezdett az OFOB-nél dolgozni, kvázi én voltam a gyakorló arany, viszont beleláttam így a légkörbe, a hangulatba, tetszett, amit mondott, és akkor így elkezdett már motoszkálni bennem olyan 19 éves koromban, hogy szüleim nincsenek a legkönnyebb helyzetben, el is váltak, szeretném egy picit segíteni őket, hogy saját talpra állok, másrészt meg ott volt bennem az ambíció, hogy azért a sporton kívül szeretnék magammal valamit kezdeni, és akkor kvázi megkérdeztem, hogy hogyan lehet bekerülni a céghez. És volt egy ilyen átmenet, hogy még lehet, hogy leszel profi evezős, vagy nagyon gyorsan eldöntötted, hogy az OFOB lesz? Hát gyorsan eldöntöttem. Azért annyit fontos tudni erről az időszakról, hogy VB 4. helyen volt a legjobb eredmény az előtte lévő évben, amikor elkezdtem a cégnél dolgozni, illetve többszörös országos bajnok, tehát jól ment az evezés, és beválogattak olimpiai keret tagnak 2008-ban, és én akkor kezdtem el az OFOB-t. Tehát igazából jó opcióim, lehetőségeim lettek volna. Ez akkor egy elég durva döntés volt. Igen, és pont ezt akartam így előkészíteni, hogy volt ugye ez az oldal, igazából én evezős olimpikonnak készültem. Tehát, hogyha megkérdeztél volna 17 éves koromban, hogy mi az álmom, akkor az, hogy valamilyen egyetemre elmenni, lediplomázni, és olimpiára szeretnék menni, és lehetőleg olimpiai bajnoki címet nyerni. Ez volt 110%-ban az életem, erről szól. Mindent ennek rendeltem alá. Ezért nem buliztam, 2 edzésre jártam minden nap. És aztán ugye bejött az OFOB, és azért talán a legjobbkor, mert a VB után, és már egyébként közben is, előtte és utána is nagyon sok ilyen diplomáciai harc ment az evezésen belül. Egyrésztől sosem volt benne pénz, tehát a VB 4. helyemért kaptunk 20 000 forintot, sose a pénzért csináltam, tehát hogy igazából az evezés az nekem szenvedély volt. Megélni nem lehetett akkor sem belőle, és
utána nagyon jónak kellett volna lenni, hogy valamilyen életszínvonalat össze tudjak hozni, úgy, hogy az egész életemet rá kellett volna tennem. Ami nem is lett volna probléma. Tehát, hogy ahogy az előbb is említettem, nem a pénz motivált ebben, hanem maga az evezés, maga az egész sportág, a hangulata, az olimpia. Viszont bejöttek ezek a diplomáciai harcok, ami azt jelentette, hogy nagyon sokszor azon múlt egy csapat való bekerülés, akár világbajnokságra a kikerülés, hogy melyik edzőnek vagy az embere. És én nem szeretem az igazságtalan dolgokat. Az evezés is egy viszonylag korrekt sportág, A-ból B-be a leggyorsabban el kell jutni, aki a legjobban edz, legjobb a technikája, eljut A-ból B-be a leggyorsabban. És az, még így is hatása volt az edzőknek, meg tehát nem ez számított? Hát addig válogatóztak sokszor, amíg az ember nem nyert. Tehát nyilván ezek itt azon is múlnak, hogy éppen formában vagy-e vagy sem, azért 3 válogatóra felkészülni úgy, hogy te legyél a legjobb. Akkor volt olyan, hogy mondjuk 2 ember sokkal jobb volt a többinél, de egy 3.-4-kel összeültették őket 4-esbe, csak hogy több ember tudjon kimenni. Lebőgtünk, tehát hogy ilyenek. És elfáradtam benne. Lelkileg is, mentálisan is, és feltettem magamnak azt a kérdést, hogy egy ilyen közegben, ahol lehet, hogy mondjuk nekem megvan a hozzáállásom, de megvan-e a támogatás a hátország hozzá. Szemben mondjuk a németekkel, amerikaiakkal, ahol egyetemi sportág volt az evezés, támogatásokat is kaptak, orvosi háttér is volt. Tehát egy kicsit olyan volt, mint hogy hátrakötötték volna a kezed, rád raktak volna 5 kilót, és fuss el úgy 42 kilométert. Most erre föltenni az életemet, úgy, hogy egyébként bejött egy lehetőség nekem vállalkozásra, ez elgondolkoztatott. És kimentünk a világbajnokságra 2007-ben, akkor már az OFOB-nél dolgoztam, mellékállásban, jól is éreztem magam, viszont ezen a világbajnokságon lebőgtünk, pontosan ilyen okoknál fogva, nem olyan embert ültettek be, akit kellett volna, és hát nyár végén végig gondoltam az életemet. Feltettem annak a kérdést, hogy hova tovább. Az egyetemmel, az evezéssel és az OFOB-vel, és akkor 2 hét alatt mindenkivel beszéltem, anyukámmal, szüleimmel, az evezős edzőmmel, illetve az OFOB-nél a vezetőmmel. Anyukám azt mondta nyilván, hogy egyetem, az evezős edzőm azt mondta, hogy van potenciál bennem evezés, és egyedül az OFOB-nél a vezető mondta azt, hogy nem dönthet helyettem, egyetlen egy dolgot javasol, ha döntök, álljak bele 100%-osan. És 2 hét alatt lezongoráztam, döntöttem, föladtam az evezést, ami az addig életem volt, és az akkori egyetemet is, nem motivált, és 100%-osan beleálltam az OFOB-be. Én azt gondolom, hogy minden vállalkozásnak része az elutasítás. Tehát egyszerűen nem lehet úgy vállalkozást építeni, hogy nincsenek elutasítások, és amikor én megismertelek téged, akkor így az volt, hogy te simán, tehát ugye szélzeltünk, eladtunk, telefonáltunk rengeteget, és te lenyomtál 40 telefont, és nem érdekelt, hogy hányszor utasítottak el. Nekem úgy fájt a lelkembe, fájtak az elutasítások, de azt hiszem aztán később megtanultam kezelni. Uh-huh. De kíváncsi vagyok, hogy állsz ehhez, hogy kell az elutasításokat kezelni, vagy a munkatársaidnak, hogy tanítod meg, hogy ezt kezeljék. Az igazság, hogy abban az időszakban ez volt az álca, amit láttál, mert nekem is fájtak, viszont ami nagyon sokat segített, és egyébként nekem is kb. 1-2 év volt, mire fel tudtam oldani. Az első 5-6 telefonálás, vagy amikor például elmentem egy új tárgyalásra, akkor mindig ilyen tök nagy izgalom volt, hogy úristen, mi lesz azon a tárgyaláson, mit fognak kérdezni. Ezek benne is bennem voltak. Viszont amit ilyenkor elővettem, vagy ami talán már akkor így komolyabb tapasztalat volt az evezésből, a sportból, hogy ott is voltak, mondjuk elmentünk egy edzésre, rengeteg rossz csapás volt, vagy rossz mozdulat, és akkor így úgy voltam, hogy jó, akkor még egyszer meg kell csinálni, hogy jó legyen, akkor még egyszer meg kell csinálni, hogy jó legyen. Vagy az edző folyamatosan mondta a kritikáit, hogy hogyan lehetne jobban csinálni, és így az egész edzés arról szólt, hogy igazából rossz mozdulatokat csinálunk, és azt javítottunk ki. Tehát volt már bennem ezzel kapcsolatban egy olyan tapasztalat, hogy oké, akkor például egy versenyhelyzet előtt én izgulok, viszont az első pár csapást kell megcsinálnom, és utána bele fogok tudni a versenybe lazulni. Mert nyilván csináltunk egy csomó versenyszituációt edzéseken, tehát felkészítettek minket ezekre az érzelmi állapotokra. És én akkor ezt alkalmaztam. Tehát ugyanúgy izgultam, ugyanúgy nem esett rosszul, hogyha mondjuk valaki, nem tudom, nemet mondott nekem, vagy nem sikerült valami jól, de úgy jöttem vele, hogy oké, akkor a megoldás itt, hogy tovább menjek. És akkor majd lesz egy jobb. Megint nem sikerült, oké, akkor menjek tovább, megint lesz egy jobb. És ugye nyilván ebből a folyamatos cselekvésorientáltságból meg egyre jobbá váltam ezeken a területeken, és egyre magabiztosabb lettem,
És egyszer egy coachtól hallottam, meg nagyon tetszik ez a megközelítés, hogy az önbizalom az nem a cselekvés előfeltétele, hanem a következménye. Ugye, amit te is mondtál az egyik videódban, hogy el kell kezdeni csinálni, és akkor majd a csinálás közben megszerezzük a magabiztosságot, akkor tudunk finomítani a folyamatokon, de hogy nagyon sokan azt várják, hogy majd először megszerzik az önbizalmat, meg majd először nem tudom, jobb lesz ez a helyzet, hogy akár magabiztosabban telefonálnak, vagy jobban begyakorolják, és majd akkor elkezdenek cselekszeni, ez nem így van. Szóval nekünk is el kellett kezdeni bénázni az evezésbe, és akkor meg tudunk evezni. De ez mindennel kapcsolatban így van, hogy szerintem a csinálás hozza meg a magabiztosságot, és valakinek egy kicsit rövidebb idő lesz keresztül menni ezeken a belső félelmeim, valakinek hosszabb idő. Plusz egy harcművésztől tanultam ezt el, azt mondta, hogy nem a félelemmel van probléma. Mindenkiben van félelem. Mit csinálsz a félelemmel? Szóval a félelmedet magad mellé tudod állítani, tehát egy motivációt tudsz vele csinálni, hogy már pedig én ettől félek, akkor többet fogom csinálni, mert itt tudok fejlődni, akkor ebből lehet egy ilyen belső challenge-et is csinálni. És ezek a kis belső mini challenge-eim voltak, hogy oké, izgulok, de akkor csinálok 20 telefont 45 perc alatt, és akkor pihenek egyet, húzom magam, és akkor megint csinálok 20 telefont 45 perc alatt. Fú, ezt kár, hogy nekem nem mondták akkor, mert egyébként nagyon tetszik, hogy mondtad, hogy az első pár csapás lehet, hogy rossz volt az evezésben, mert én akkor azt éreztem, hogy tényleg 3-5-öt tudtam telefonálni, és valószínűleg 3-5 telefonálásból nem tudsz egyszerűen belejönni annyira, hogy jól menjen, és valószínűleg pont akkor hagytam abba, amikor lehet, hogy belejöttem volna. Igen. De hogyha mondjuk ezt tudod, hogy biztos, hogy az első 3-5, amit csinálsz, az szar lesz, de utána viszont bele fogsz jönni, ez nagyon-nagyon hasznos tudás lett volna. És egyébként szerintem ez minden kapcsolatban, és gondolj bele, ahogy elkezdtük a podcastot, és tapasztalt vállalkozónak mondhatjuk magunkat, kellett egy 10-15 perc, hogy belerázódjunk, és egy kicsit beleoldoljunk. Szóval ez mindennel kapcsolatban így van, mert nyilván van egy újdonság, attól függ, hogy éppen milyen lelkiállapotban, milyen mentális állapotban vagy, össze kell barátkozni a tevékenységgel. Csak akkor nem szabad megijedni, meg feladni. Így van. És ezt tanítom, hogyha már a kérdésedre egy kicsit visszalépünk, hogy 3-5 után hagyják abba. Ugye pont azért, mert nem jött össze. Amikor tulajdonképpen bemelegítettek. Hát ez olyan, hogy elmész edzeni, és 5-10 percet bemelegítesz, és abba jött az edzést. Hát azért melegítettél be, hogy elkezdj edzeni, nem? Szóval, hogy ez mindennel kapcsolatban, én azt gondolom, hogy így van. És az evezésben rengeteget csináltunk, bemelegítést, felkészülést. Az OFOB-nél is ugye ezt kialakítottam magamban, hogy bizonyos tevékenységnél kell a bemelegítés, ráhangolódás, és amikor bemelegettem az elmémet, mert ugye nem csak az izmoknak van szükség bemelegítésre, az elmének, a lelkednek, amikor már ráhangolódtál, akkor csináljuk, ameddig kifúj, vagy ameddig van helye, akár a naptárban, vagy az időpontban. Amikor az OFOB-nél voltam, akkor elég központi kérdés volt ez a célkitűzés dolog, és emlékszem, hogy nagyon sokat kellett azon agyalnom, hogy mik a céljaim, és hova szeretnék eljutni. Ez szerinted tényleg fontos, hogy nem tudom, kirakjam a falra, hogy milyen autót szeretnék. Engem én mindig kicsit idegennek éreztem, vagy olyan furcsának éreztem, hogy ezt így meg kell tennem. Szerintetek ez miért annyira fontos így a célokra koncentrálni? Én azt gondolom, hogy ez működik, és számtalan példát tudok felsorakoztatni, viszont akár a saját példámból, viszont ami a tapasztalatom most már az elmúlt 17 év alapján, és elég sokat foglalkozom ezzel a célvízió témakörrel. Egyrészt egyébként kicsit a szenvedélyem is, maga a téma, másrészt meg hát a vezetői pozícióból adódóan azért ez mindig megjelenik ez a téma, hogy a célok leírogatása nem működik. Akkor ezért éreztem furának. Igen, tehát az, hogy csak leírogatom a célokat, és racionális betűket, vagy hát racionális adatokat, szavakat írok egymás után, ez így nem működik. Amikor így csináltam, nekem sem működött. És egyébként erre most már nagyon sok olyan kutatás, vagy akár könyv is van, amit akár javasolhatnék is elolvasásra. Foglalkozik a kvantumfizika is egyébként az agyhullámok kérdéskörével, akkor a vibrációval, a rezonálással, és most már azért sok helyen kimondják, hogy igen, fontos rezonáltatnunk magunkat, kicsit úgy működik, mint a rádióadás, hogy rá kell magam hangolnom annak a célnak a vibrációjára. Tehát ugye más egy vibráció egy $5 millió forintos célnak keresed meg, más egy 1 millió forintos célnak. Tehát nyilván ehhez el kell tudnom képzelni, hogy 1 millió forintot keresek. Ha soha nem fogalmazom meg, hogy én akarok 1 millió forintot keresni, akkor nem fogok elkezdeni elindulni az irányába. És ugye amit mondtál, hogy
tulajdonképpen te is megfogalmaztál célokat, mert azt mondtad, hogy jól akarsz élni. Ez már önmagában egy célkitűzés. Most nyilván ezt lehetne még finomítani, pontosítani, mit jelent neked a jó élés, de hogy a nullponthoz képest, a komfortzónáthoz képest ez már egy előrelépés, és akkor innen lehet egyébként ezeket tovább finomítani. Viszont a célalkotás hogy tud működni? Nyilván tapasztalat alapján is tudom most már ezeket mondani. Kell mögé érzelem. Tehát, hogyha egy célt úgy fogalmazol meg, hogy te nem kapcsolódsz ahhoz a célhoz, nincsen meg folyamatosan ez a kapcsolat fenntartása, hogy én mondjuk sikeres vállalkozó akarok lenni, vagy egy jó életet akarok érni, és az a jó élet körülbelül így néz ki. Vagy nézzünk mondjuk egy vállalkozás, mert ugye vállalkozók is, vagy tehát ugye vállalkozók fogják nézni majd a podcastet, szóval hogyha vállalkozást akarok felépíteni, és növekedni akarok abba a vállalkozásba, akarom fejleszteni ezt a vállalkozást, ezt nem fogalmazom meg, akkor igazából, ha nem növekszik a vállalkozásom, akkor is oké vagyok. Tehát valamit meg kell fogalmaznom ahhoz, hogy egy elmozdulás történjen arra a komfortzónáról. Arról már vitatkozhatnánk, hogy mennyire kell ezt most agyon részletezni, hogy most akkor egy év múlva én 1.432.013 forintot akarok keresni. Azt gondolom, hogy ez annyira nem fontos, mint az az irány, amit én meg akarok határozni az adott célommal kapcsolatban. Tehát tudnom kell, hogy hova akarok kiukadni. És hogyha érzelmeket tudok mögé tenni, tehát van kapcsolata célom meg közöttem, és ez a lényeg, hogyha van érzelmem az adott cél kapcsolatban, akkor az energiát szabadít föl. Ha energiát szabadít föl, akkor meg motiváltabb leszek. És végül is a célkitűzésnek szerintem a lényeg az, hogy motiváltabb vagyok-e vagy sem. Érzelmeket viszont nem tudsz előállítani magadba. Tehát felhozza bennem azt a kérdést, hogy ha agyból akarsz célokat kitűzni, akkor az nem működik, mert nem tudom magamra kényszeríteni, hogy most mondok egy példát, fél éve rohadtul imádtam a sakkot, és nagyon sakkba fejlődni akartam, mostanra valahogy elfogyott ez az érzelem, és alig bírom rávenni magam, hogy tanuljak sakkot, akkor valahogy követni kell az érzelmeidet, és azt nem biztos, hogy tudod befolyásolni, nem? Megengedsz nekem egy ilyen gyakorlatot ezzel kapcsolatban? Csak belégy szíves a szemed. Gondolj a gyermekeidre, és válasz ki egy olyan pillanatot, amikor jól érezted magadat velük. Egy boldog pillanatot. Megvan. És képzeld bele ebbe a pillanatba magadat. Csak, hogy ott vagy, nem tudom, játszol-e velük, vagy éppen beszélgetsz velük. Igen. Csak éld át ezt Oké. És akkor most kérlek, nyisd ki a szemed. Milyen érzést adott ez a... Megnyugvást, olyan feltöltött, szeretem ezt az érzést. De akkor mégis bele tudtál menni ebbe az érzésbe, nem? Igen. Pedig csak becsukszál a szemed és elképzelted. Igen. És azt mondtad az előbb, hogy nem lehet manipulálni magunkat az érzésekkel. Én azt gondolom, hogy a vizualizációnak, mint technikának pont ez a lényege, hogy én bármikor be tudom csukni a szememet, és el tudom képzelni a vállalatomat abban az irodában, azzal a létszámmal, bele tudok ülni az autóba, vagy akár mondjuk korábbi élményekből tudok táplálkozni, mert beültem. De ott van benne szerintem, hogy te azt egyébként akarod, de hogyha abban egyetértek, hogyha van egy cél, amit akarsz, és időnként mondjuk nem vagy annyira motivált, akkor lehet, hogy működik a vizualizáció, de ha mondjuk alapból valami már nem lelkesít, akkor viszont nagyon nehéz azt, akkor már nem tudod a vizualizációval előállítani, nem? Egyetértek. Viszont akkor az a kérdés, hogy az a cél biztos, hogy jó cél, illetve kell-e az irányába haladnom. Hogy nem azért jött elő esetleg a demotiváltságom az adott témával kapcsolatban a sakkozást felhoztat példaként, mert lehet, hogy ez egy pillanatnyi fellángolás volt, és de nem a te utad. Megmarad mondjuk hobbi szinten. Mert nagyon sok esetben én azt gondolom, hogy olyan dolgokat erőltetünk magunkra, amire nincs affinitásunk, vagy igazából nem a mi utunk. Csak éppen az adott periódusban mondjuk jó volt tenni, vagy jó volt hobbinak. Abszolút egyetértek. Azt, hogy ezt viszont sokszor nagyon mélyen le kell ásni magunkba, hogy tulajdonképpen mi az, amit akarunk, és sokszor nem is tudjuk, az a vicces benne, hogy egyszerűen nem feltétlenül tudod, hogy mi az, amit igazán akarsz, és lehet, hogy agyból próbálod megoldani, de az úgy kifutja magát egy idő után. Igen, és itt hadd mondjak személyes példát, hogy azért az elmúlt 17 évben nem mindig csak siker pillanataim voltak az ófobén, és sőt, hogyha őszinte akarok lenni, akkor kétszer tönkrementem anyagilag. Volt olyan periódus, amikor elbizonytalanodtam saját magamban, a saját vezetői képességeimben,
Az első 5 évben mindent megnyertem a cégnél, amit lehetett Magyarország szinten, Európa szinten, de tényleg arról szólt az ófobia, hogy nyerek, ez az identitásom részévé is vált, és utána viszont egy komoly kudarc periódus következett, ami megkérdőjelezett nagyon sok mindent bennem. Többek között az, hogy nekem ez való-e, ügyes vezető vagyok-e, jól tudom ezt az egészet csinálni. Ahogy egyébként az előtte lévő sikerek nagyon megerősítették az identitást abban, hogy én jó vagyok és tudom csinálni, úgy ugyanolyan mértékben elbizonyítottak a kudarcok. Ott még az is felmerült bennem, hogy biztos, hogy jó területen vagyok-e. De aztán, amikor elkezdtem egy kicsit elemezni, hogy mihez van tehetségem, mit szeretek csinálni, akkor mindig arra jutottam, hogy szeretek tanítani, szeretek oktatni, szeretek emberekkel foglalkozni, szeretek vezetni. Tehát nem az jött ki végeredményképp, hogy a területtel van probléma. És akkor rá kellett jönnöm, hogy nem a területtel van probléma, hanem belőlem indulnak ki ezek a dolgok, hogy nagyon elvittek a sikereim, és nagyon elvisznek a kudarcaim. Tehát én nem vagyok stabil belül ezzel kapcsolatban, és nagyon ki vagyok szolgáltatva annak, hogy éppen sikereket érek el, vagy éppen kudarcokat. És akkor nekem jött egy önismereti periódus, amikor dolgoztam coachsal, pszichológussal, rengeteg önismereti eszközt tanultam, megpróbáltam ki, és én azt gondolom, hogy minden ember, nagyon sok vállalkozás eljut abba a periódusba, amikor a saját paradigmarendszerünk, hitrendszerünk, személyiségünk felső korlátját elérjük. Na, akkor a vállalkozásunk is elérte a felső korlátját. És a kérdés az, hogy ilyenkor mit csinálunk. Én abban hiszek, hogy ilyenkor hozzá kell nyúlni a saját rendszerünkhöz, és meg kell vizsgálni a nézőpontjainkat, paradigmáinkat különböző területekkel, akár a pénzzel, akár a magabiztossággal, önbizalommal, akár a tudásunkkal, nagyon sok területtel kapcsolatban. És én ott azért nem a céget váltottam le, mert alapvetően affinitásom megmaradt a céggel kapcsolatban. És egyébként tudtam, hogy az utamon haladok, és hogyha leváltom egyébként magát az eszközt, akkor is elő fognak jönni ezek a kihívások az életemben, tehát vagy megoldom itt és itt fejlődök, vagy lecserélhetem, de akkor egy másik területen fognak előjönni, és akkor ott kell megoldanom. Vagy folyamatosan cserélhetem ezeket a dolgokat, de előbb-utóbb el fog jutni a saját felső korlátomig. És előbb-utóbb át kell mennem ezeken a falakon, ezeken a kihívásokon. Nem a házasságról szokták ezt mondani? De egy hosszú távú vállalkozás felépítés, célmegvalósítás nem egy házasság? Egyébként ez az érdekes, hogy én a startup világból jövök, ott ugye szerintem tipikusan ilyenkor az van, hogy eladod a céget. Aha. Aztán csinálsz valami újat, és akkor remélhetőleg abban megtalálod azt a lelkesedést. Te talán egy kicsit így bele vagy kényszerítve, mert az OVB-ből nem, jó, ott tudod hagyni, de akkor nagyon sok mindent ott fogsz hagyni. Igen. És mint egy házasságban meg kellett oldanod a saját belső konfliktusaidat, ahelyett, hogy mondjuk eladod a céget, és egy újat kezdesz. Igen, nem tudom, hogy értem, biztos, hogy van különbség, csak hogyha néztem az Insta videóidat, és ha jól emlékszem, akkor te is mondtad, hogy 10 próbálkozásod volt, mire a 11. bejött. De hogy maga a 10 próbálkozás alatt nem volt egy ilyen jellegű folyamat, hogy te jobban megismerted saját magadat, a saját korlátaidat, túl kellett lépned a saját témáidon, és aztán végül segített a vállalkozásodnak a befuttatásában, akár mondjuk a vállalkozás fejlesztésében? Tehát nem volt egy ilyen típusú fejlődési ív? Egyébként szerintem nem. Az az érdekes, hogy szerintem kell egy bizonyos sikert elérni, hogy és az úgy kifussa magát, meg szerintem egy sikernek mindig van egy csúcsa, és ott jön el az igazi keresés, mert amíg 8 vállalkozásom nem sikerült, addig úgy hajtott az, hogy jó, de basszus, csak azért is megcsinálom. De aztán, amikor már bejött egy siker, és aztán az elkezdett csökkenni, na ott jönnek a gondok, mert akkor hirtelen az a nagy lelki feltöltődés, ami volt a sikertől, az aztán lecsökken, és akkor minden probléma előjön. Na erre voltam kíváncsi, és őszintén kíváncsi, mert ugye én nem a startup világban élek, de ha most egy picit rágondolok a saját vállalkozásom olyan szempontból, meg startup, hogy fölveszek egy embert, kinevelem, fölveszek egy embert, kinevelem, fölveszek egy embert, tehát mindig újra kell csinálnom a dolgokat. Tehát, hogy nincs az, hogy ráültem egy eredményre, és akkor azt fokozatosan növeltem, hanem mindig nekem országos igazgatóként is képesnek kell lennem, akár fiókvezetőként funkcionálnom, mert van egy új emberem, és ugyanazokat a feladatokat meg kell tudnom csinálni. Tehát mindig tudnom kell megújulni. Olyan, mintha mindig visszamennék a piacra, és mindig ugyanazt csinálnám szakmai szempontból a mi területünkön.
És erre voltam kíváncsi, hogy eljönne ez akár mondjuk egy klasszikus értelembe vett startupnál, mert hogy végül is nálam is ugyanez volt, hogy addig, amíg a sikerek vittek előre, addig, amíg a lendület vitt előre, építettem az embereket, növekedtünk, fejlődtünk, nyertem, addig nem jöttek elő ezek a személyiségbeli dolgok. Amikor viszont az első megtorpanásom, kudarcaim, és egy nagyon magas szinten jöttek ezek elő, akkor kellett elkezdenem foglalkozni vele, és én erre céloztam az előbb, hogy talán ez mindenkinél megjelenhet. Lehet, hogy az első vállalkozásában, mert hosszú távon kitart mellette, lehet, hogy a 10. után, de lesz egy olyan pont, ahol kénytelen lesz szembenézni saját magad és a saját korlátét. Nem tudom, hogy ebben egyet tudsz érteni. Abszolút. De hogy és milyen furcsa, hogy van, nem tudom, hogy van ötleted arra, hogy ez miért van egyébként, miért nem tudunk csak végigmenni ugyanazon az úton, ami működött 20 évesen, miért nem működik 30 évesen? Ezen nagyon sokat gondolkoztam. Az egyik oka szerintem az, hogy 20 és 30 éves kor között, hogyha már ezt az időszakot kivettük, de egyébként ez sokszor akár korfüggetlen is lehet, hogy addig, amíg egy kezdeti lelkesedési fázisban benne vagyunk, még akár kudarcok, vagy kisebb, nagyobb kudarcok nélkül, akkor ez körülbelül az a gyermekkori állapot, amikor még ugye gyermekként tapasztalunk, nem tudunk visszamenni múltbeli kudarcélményekhez, nem tudunk elbizonytalanodni. Ugye? Tehát, hogy van egy magabiztosságunk. És az a magabiztosság, amíg sikereket érünk el, tart. De amikor jönnek az első kudarcok, akkor jönnek az első kérdőjelek is, hogy akkor mi az, amit jól csináltam, mi az, amit nem csináltam adott esetben jól. És minél több kudarc élményt élsz át, annál nehezebb szerintem ezt a kezdeti lendületből fakadó magabiztosságot fenntartani. És annál több kérdőjel jön elő saját magunk működésével kapcsolatban. És az, hogy ott hogy reagálunk, hogy ráteszünk még egy lapáttal, vagy ott elkezdünk ezekkel a témákkal foglalkozni, az szerintem múlik azon is, hogy éppen milyen kudarcot éltünk át. Kisebb kudarcnál kevesebbet foglalkozunk vele, nagyobb kudarcnál. Hát az én akkori nagyobb kudarcom, ugye 200 emberem volt akkor, és 70 főre esett le a vállalkozásomnak a létszáma. Ilyen futottak még kategória. Pont akkor léptettek elő. Tehát nekem nagyon-nagyon kiélezetten belenyomta az élet. Miért ment el annyi ember? Az miattad, vagy külső okokból? Vagy? A vezető mindig a vállalkozásának a legfelső pontja, és a legfelső korlátja is. Tehát természetesen rajtam is múlt. Az egy másik kérdés, hogy a kinevelt vezetőim mentek el nagyon sok esetben olyan irányba, akár olyan kijelentéseket tettek a saját csapataik irányába, amik nem voltak népszerűek, tehát egy kicsit ilyen ego kérdés volt. De ha én akkor a mostani tapasztalattal vezetem ezt a csapatot, akkor másképp tudtam volna lekezelni. Tehát rajtam is múlt, hogy ezek az emberek elmentek, és nekem ott meg kellett tanulnom a leckét ebből. Hozzáteszem, hogy minden ilyen időszak alázatra nevelt, és szerintem egyébként ilyenkor ebből a túlságosan nagy egóból, amiben nagyon sok vállalkozó bele tud kerülni pont a sikeres időszakában, jó, hogyha kap egy-két pofont, mert reálisabban tudja látni a saját helyzetét, és az alázatra szerintem mindig szükség van egy vállalkozásépítéshez. Meg most azon gondolkozom, hogyha valami 5 évig működött, akkor miért romlik el, de egyszerűen nincs olyan, hogy ne lennének pofonok. Azon gondolkozom, hogy miért vannak pofonok, de mindig lesznek pofonok sajnos, mindig lesznek akadályok. Ez azt hiszem kikerülhetetlen. Kikerülhetetlen, meg hát ugye nem tudom, láttál-e már olyan vállalkozás példát, ahol ez nem így van. Nem tudom, kicsit megközelíthetem ezt másképpen. Ugye, ahogy mondtam neked, az önismereti utam elindult abban a pillanatban, amikor ezt a nagyobb kudarcot átéltem korábban, ez egyébként 25 éves voltam, tehát nem voltam idős, és igazából akkor sok mindennel elkezdtem foglalkozni, és én nem csak ilyen szűk látókörűen kezdtem el szemlélni magam, hanem azért így nagyobb kontextusba föltettem kérdéseket, hogy az életemnek mi a célja, vagy hogy igazából nekem mit kell ebből az egészből kihoznom, miért vagyok egyáltalán itt. És amire ki akarok lyukadni, hogy szerintem azért van determinálva mindenkinek az, hogy átél kudarcokat az életében, mert ha belegondolsz, akkor sikerek periódusában nem gondolkoztál, hogy mit csináltál jól, vagy hogy... Nem, működik és kész. Így, igen. Tehát, hogy nem akkor szoktuk elemezni az életünket, hanem mikor? Amikor áttélünk egy párkapcsolati válságot, áttélünk egy barátságban lévő válságot, áttélünk egy vállalkozásban lévő válságot, mert akkor
minél tovább tart ez a mélypont, krízis helyzet, ezek a krízisek kvázi olyan, mint hogy az élet hozna egy lehetőséget arra, hogy na, akkor tegyél föl kérdéseket saját magaddal, hogy biztos, hogy ahogy te így gondolkoztál erre az adott témára, az jó-e. És akkor elkezdesz nézőpontot váltani. És szerintem ezek a krízis helyzetek a nézőpontváltáshoz, a mindsetváltáshoz hozzák meg az élet szempontjából a lehetőséget. Tehát kvázi olyan, hogy az élet segítene nekünk a kudarcokkal, a krízisekkel, hogy változunk a helyes irányba. És szerintem nagyon sokszor ezt kell észrevennünk, hogy a krízisek nem ellenünk vannak, hanem pont, hogy értünk. Hány olyan példát hallottunk, ahol nagy átalakulások, akár gondolkozásmódban, akár mindsetben megtörténtek, és az egy még magasabb szintű fejlődéshez vezetett. Nálam ez történt. Tehát, hogy le kellett mennem a nagyon nagy sikerek alapján majdnem a padlónak a legaljára, és egy olyan nagyon komoly gondolkozásmódbeli váltás történt meg 2-3 év alatt, ami miatt én el tudtam érni ezeket a sikereket, ahol most tartok. És amikor sikerről beszélek, akkor nem csak arról beszélek, hogy a vállalkozásomban értem el sikereket, hanem ez az egész átalakulás azt hozta, hogy az életem mindent történni, és én most azt tudom mondani, hogy sikeresnek tartom magam. Jó baráti kapcsolataim vannak, tudok időt szentelni rájuk. A magánéletemben is szintén ugyanezért tudok sportolni, van időm, nyilván megvan az egzisztenciális biztonság hozzá, és hogyha mondjuk a karrierem első fázisában csináltuk volna ezt a podcastot, akkor azt mondom, hogy sikeresnek tartom magam, de 7 napot dolgozom érte, és nincs másra az életemben. Mert az első 5-6 évem az így nézett ki. Viszont nekem az igazi, valódi példaképém, ha nem tudom, a példakép kérdés bejön-e majd, nem csak azok az emberek, akik milliárdokat értek el, és a vállalkozásukban sikeresek, hanem én holisztikusan, komplexitásában szeretek egy embert nézni. Ki az az ember nekem, aki minden szempontból integritásban van saját magával, aki hiteles, és ebben nekem beletartozik a magánélete, beletartozik az, hogy milyen a kisugárzása, beletartozik, hogy a vállalkozását hogyan építette föl, tehát, hogy ő 5 év múlva is szemébe tud nézni az ügyfeleinek, például. Nekem ilyen típusú kérdések azok, amik befolyásolják, hogy egy embert sikeresnek tartok-e a saját értékrendem alapján, vagy sem. És én saját magam példaképével akarok válni ilyen szempontból. Vagy akartam. Valahol azt veszem ki a szavaidból, vagy mondjuk ismertelek az OFB első 5 évében, lehet, hogy ezt, ha most úgy dolgoznál, mint az első 5 évben, nem biztos, hogy ezt elérnéd. 100%, hogy nem. Már csak abban a szempontból sem, hogy amikor ugye ez a nagy összeomlás megtörtént, vagy a nagy kudarcperiódus, akkor nem tudtam azzal operálni, hogy megint elkezdtem 7 napot dolgozni. Egész egyszerűen nem ment. És ugye itt visszatérve a kérdés, hogy ami az első 5-6 évben megy, vagy az első periódusban, az miért nem megy utána? Azért, mert változnod kell. Mert minden változik, és nekünk is változnunk kell, és én is egyébként 1-2 évig azzal próbálkoztam, ami előtte ment. Belehajszoltam magam jobban a munkába, még magasabb elvárásokat támasztottam magam elé, és kiégtem. De nem azért égtem ki, mert sokat dolgoztam. Sose láttam arra példát, hogy valaki azért ég ki, mert sokat dolgozik. Vagy hát inkább nem ez a tapasztalatom, hanem a kiégésem azért lett kiégés, azért vezetett kiégés ez a periódus, mert voltak ilyen magas elvárásaim, ugyanott akartam tartani, rövid idő alatt korábban tartottam, még többet gondoltam, hogy teszek érte, de nyilván egy más periódusban voltam, teljesen más típus dolgokat kellett volna tennem, és folyamatos deficit volt a fejemben, önmagammal kapcsolatban, és azt mantrázgattam, hogy hát az alakult ki, hogy nem vagyok elég jó. Ugye, és akkor ebből alakul ki egy kiégés, hogy hát én sose tudom megütni azt a szintet, amit elképzeltem saját magamnak, és ez folyamatosan egy ilyen toxikus állapotba vitt le, elvesztettem az önbizalmamat, a magabiztosságomat, és tudod, hogy mikor változott ez újra meg? Amikor elkezdtem nem másokat figyelni, nem hatalmas elvárásokat magam elé támasztani, hanem arra, hogy megint hogy kerülök flowba, illetve, hogy a mai eredményemnél hogyan tudok egy picivel jobb lenni holnap. És akkor step by step elkezdtem újraépíteni, és megint egy olyan növekedő pályára tudtam tenni a saját vállalkozásom, a saját magamat, ami aztán ugye többek között azt eredményezte, hogy tavaly már 1,1 milliárd forint volt a forgalma a csapatnak. Ez egy elég szép összeg. Igen. Az jutott eszembe, hogy milyen érdekes, hogy ugye mondják ezt, hogy ne másokhoz hasonlítsd magad, hanem a saját magadhoz. De az sem mindegy, hogy a saját magad melyik időszakából, különösen amikor ha elértél valami óriási sikert, és utána abból van egy visszaesés,
akkor nagyon veszélyes a csúcshoz hasonlítani magadat. Tehát nem mindegy, hogy a tegnapi énedet próbálod feljavítani, vagy a csúcs énedet, ami már lehet, hogy nem lehetséges. Így van. És ugye az első 5-6 évben, amikor jöttek a sikerek, akkor persze könnyű volt másokhoz hasonlítva magabiztosnak lenni, mert te voltál a legjobb. Csak ugye ez egy önbecsapás is, mert itt annyira részévé tud válni egy jellemnek a nyerés, hogy amikor viszont veszít, akkor jöhet egy olyan nagyobb összeomlás. És én ezt kellett, hogy helyre tegyem magamban, hogy viszonyulok a saját győzelmeimhez és a saját kudarcaimhoz, hogy semmelyiknek ne adjak annál nagyobb teret, mint ami. Amikor sikeres vagyok, vagy éppen jó eredményeket érek el, azt éljem meg, tudjam megünnepelni, viszont amikor kudarcokat érek el, azt vegyem egy olyan időszaknak, hogy olyan új potenciális képességeket tudok magammal most előhozni, amit korábban nem tudtam volna a sikereimnél. Tehát egyfajta lépcsőként tekintsek rá, és ehhez viszont kellett egy érési folyamat. Egy bölcsesség, hogy másképp tekintsek ezek az időszakokra, és ne legyek kiszolgáltatva annyira a sikereimnek vagy a kudarcaimnak, mint amennyire voltam a karrierem első fázisában. Behoznám akkor itt ami szemhez hozzátartozik, de kicsit más megközelítésből, hogy hol jön be itt a kitartás, hogy mikor, mert mondhatom azt, amikor iszonyatosan sikeres voltam, állandóan nyertem, elkezdek veszíteni, de akkor is kitartok, és akkor mindenképpen kitartok, de abból valószínűleg még nagyobb bukás lesz, de ha valaki nagyon versenyző hozzáállásra van, akkor azt is el tudom képzelni, hogy azzal hajtod magad, hogy de akkor is ki kell tartani. Hol engeded el a kitartást ebben? Ez is egy nagyon komplex kérdés, mert ugye itt a válasz azon is múlik szerintem, hogy kiről van szó. Ha most a saját esetemet megnézzük, akkor annyira workaholic voltam az első időszakban, hogy amikor elkezdtem coachsal dolgozni pont itt abban az időszakban, amikor ugye ez a kudarc periódus elkezdődött, akkor nekem olyan gyakorlatot adott először, hogy menjek ki a parlamenthez és üljek le a Dunát nézni 2 órán keresztül. Mert hogy bűntudatom volt, hogyha nem az irodában dolgoztam, hazamentem kaján, és bűntudatom volt. Na, abban a periódusban, amikor benne vagy egy ilyen kudarcperiódusban, magasak az elvárásaid, és tolod bele a munkát, és nem jönnek úgy az eredmények, mert át kellene alakítani az egész működésedet, és nem az a megoldás, hogy többet teszel, mert nem vagy hatékony eleve, nem olyan flowban dolgozol, nem olyan kisugárzással dolgozol, ha emberek között vagy ezek mind számítanak, akkor én azt gondolom, amit mondtál, az teljesen valós, hogy még nagyobb szintű kiégéshez és összeomláshoz tud vezetni. Nekem ott az volt a megoldás, hogy kicsit visszavegyek, és elkezdjek más töltődési pontokat beemelni az életembe. Egy picit többet a magánetemmel foglalkozni, picit többet a sporttal foglalkozni, picit többet olyan típusú dolgokkal, amik vissza tudtak tölteni, mert a vállalkozásomból nem voltak töltődési pontok, ugye, és ez szerintem egy nagyon fontos dolog, hogy amikor már a vállalkozás elér abba a szakaszba, hogy nem tud neked adni, csak kíván tőled energiát. Tehát, hogy nem jönnek a sikerek úgy, már nem azt az élményt adja, amit korábban adott, hanem úgy érzed, hogy csak bele kell tenni, akkor emberek vagyunk, 10 egységnyi energiából tudunk gazdálkodni egy nap, és hogyha a vállalkozásom 9-et kivesz, a következő nap is 9-et kivesz, akkor persze lehet abból az egy egységből visszatölteni azt a 9-et, de a legjobb az, hogyha 10 egységnyi energiából tudok beletölteni valamibe, akkor el kell kezdeni egy picit más típusú dolgokkal is, én azt gondolom, foglalkozni. Olvasással, önfejlesztéssel, pihenéssel, párkapcsolattal, bármivel, ami az adott pillanatban nekem energiát tud adni, mert a csatákat energiából tudom megvívni. És amikor egy ilyen periódusban vagyok, akkor kreatívnak kell lenni, gondolkoznom kell, akkor határozott döntéseket kell hozni, adott esetben leépíteni, vagy éppen olyan strukturális átalakításokat, amihez erőre van szükség. És hogyha az erő mögött nincs energia, akkor egy idő után elhal. Szóval én mindenféleképpen az energia oldalára közelíteném meg, és most már az elmúlt időszakban erre figyelek, hogy valamikor többet dolgozom, mert az adja a flót, és bele tudom tenni hatékony azt az energiát, de amikor viszont azt érzem, hogy most el kell mennem 3 napra, kikapcsolom a telefonomat, akkor viszont meglépem azt, mert tudom, hogy ez szükséges a hatékonysághoz. És amikor 25 éves voltam, akkor nem volt meg ez a tapasztalatom, nem ismertem magam ennyire, viszont ezek az időszakok pont ehhez vittek közelebb, hogy tudjam, hogy az én legmagasabb fokú működésem, a leghatékonyabb működésem, az hogyan tud megvalósulni. Mert én azt gondolom, hogy minden vállalkozónál ez a kérdés, hogy én vezetőként, tulajdonosként, vállalkozóként
hogyan tudom a legmagasabb hőfokon égetni saját magamat, és valamikor úgy, hogy 7 napot dolgozok, mert flowba vagyok, valamikor meg úgy, hogy csak 4 napot dolgozom, mert azt tudom hatékony, és 3 napot pihenek, de akkor tudok visszavenni. Annak érdekében ezt a 4 napot viszont maximális hatékonysággal tudjam a vállalkozásomon beleönteni. És hogy tanultad meg a pihenésbe elengedni a bűntudatot, mert ezzel még szerintem én is küzdök így 38 évesen, hogy azért nehéz pihenni. Nagyon hosszú folyamat volt. Hát ugye az a gyakorlat, amit kaptam a coachomtól, amikor ugye hazamentem és bűntudatom volt a kajálás kapcsán, akkor ugye az érzés is mellé társult, hogy elmegy mellettem a világ. Szóval, hogy abszolút megértem. Két réteg volt, hogy igazából ebben a 2 órában, vagy ebben a fél órában én miért nem az irodába csinálok valamit, ami előre viszi a vállalkozásomat, hiszen más is ezt csinálja, tehát el fog menni mellettem. Annak egyrésztről kognitív szinten annak a helyreállítása, hogy hogy én kifingatom magam 168 órába, tehát hogyha mondjuk dolgozok 7 napot 30%-os hatékonysággal, az sokkal rosszabb, mint hogyha dolgoznék 4 napot 100%-os hatékonysággal. Hogyha akár matekba is kiszámoljuk a sztorit. Tehát ezt levezetni magamnak, hogy nem az a jó megoldás, hogy még jobban nyomom a gázt, hanem, és erre egy például jut most eszembe, hogy az egyik evezős edzőm, aki a válogatottra készített, fölmondta, hogy nem a belefektetett energia a lényeg az evezésnél, vagy ahhoz, hogy te meddig jutsz el akár eredménybe, hanem a jól betett, beüdőzített pihenés. Mert hogy ha belegondolsz, akkor az izmoknak is szükség van regenerálódásra, és most már, ha jól tudom, akkor az egész táplálékkiegészítés iparág is nagyon sok esetben elmegy a rehabilitáció, a regeneráció irányában, mert egy bizonyos szintű munkánál nem lehet többet beletenni. Viszont az, hogy pihensz, hogyan készülsz fel, akár mentálisan, lelkileg, az meghatározója lesz annak, hogy egy tárgyalás hogyan viszel le, egy hetet hogyan viszel le, egy napot hogyan viszel le. Ezt kellett megtanulnom, hogy ezeket hogyan kezeljem magam, és hogyan engedjem el. Hát nem 1 hét volt. Maradjunk ennyiben. Jó sok coach időpont. Szerinted neked van a családodban olyan, tehát azért lettél olyan, ami a családodból jött, vagy honnan jött ilyen, vagy vannak ilyen gyerekkori élmények, amik meghatározóak abban, hogy ezt az utat választottad? Én azt gondolom, hogy mindenkinél megvannak azok a gyerekkorban. Jó, lehet, hogy fölösleges volt ez a kérdés, mert mindenkinél van. De... Megkapott, mert hogyha most globálisan nézzük igazából karma szempontjából az egészet, akkor én abban hiszek, hogy mindenki oda kerül azokhoz a szülőkhöz, azokhoz a szituációkhoz, ami neki megadja a kezdőlöketet. Ez lehet pozitív, negatív, mindegy. És ez adja az inspirációt a további fejlődésünkre. Most persze vitatkozhatnánk, hogy ez így van, nem így van, ki az, aki innen közelíti meg, ki az, aki onnan közelíti meg. Én mindezzel együtt és minden nélkül azt gondolom, hogy nagyon sok befolyásoló tényező van a gyerekkorunkban, amit kapunk. A program szempontjából és nyilván szociális szempontból nem mindegy, hogy Magyarországra születünk-e, nem mindegy, hogy mit hallunk 6-7-8 éves korunkig. Én például pénzügyi paradigma szempontból nem voltam jól képezve vagy ellátva. Én azt láttam, hogy sokat kell dolgozni kevés pénzért. Ugye panellakásban nevelkedtünk a anyukámmal, tesómékkal a vállás után, tehát nem egy anyagilag független, totális anyagi szabadságot előidéző állapotot láttam. És hát szerintem sokan vagyunk így. És ezt azért hozom ide, mert volt egy periódus, amikor nagyon sokat kellett foglalkoznom a pénzügyi paradigmáimmal. Tehát jól kerestem például, és azon elgondolkoztam, hogy mondjuk elmenjek egy szebb lakásba 100 000 forint differenciával, ami 1 200 000 forint volt egy évben, és meg tudtam volna engedni. Meg is engedtem végül magamnak, de hogy coachhoz be kellett vinnem a témámat, hogy nem tudom, nem akarom ezt meglépni, mert hogy úristen, hát ez az 1 200 000 forint nem a számlámon lesz az a pénz. És ez csak egy pici példája volt annak, hogy honnan indultam, és ezeket mind meg kell dolgozni, mert ahhoz, amit el akartam érni, hogy úgy keressek pénzt, hogy nem kell érte kvázi már tennem semmit, mert hogy termelődik, tehát hogy megcsináltam azokat a befektetési formákat, az egy dolog, hogy eléred, de hogy utána valóban ki tudsz szállni, vagy benned van az a program, hogy neked dolgoznod kell a pénzért. Mert nagyon sok vállalkozónál ezt látom, hogy milliárdos, de nem tud kiszállni. És lehet, hogy egy cél hajtja, lehet, hogy a belső programjai, de egész egyszerűen nem tudja úgy élvezni azt a vagyont, azt az életet, amit fölépített,
Most az egyik barátommal beszélgettünk, ő is egyébként az Ófoménél dolgozik, és nagyon jól esett az visszajelzése, hogy azt mondta, hogy igazából az egyik példaképe életvitel szempontjából én vagyok, mert látja, hogy utazunk, akkor látja, hogy élvezem az életemet, látja, hogy azért nyilván foglalkozom a vállalkozásommal, de hogy nagyon sokaknál látható nálunk is az, hogy kevésbé tudnak vagy akarnak kiszállni. Akár teljesen, akár részben. És én azért feltennék egy kérdést, hogy miért kezdünk el vállalkozni? Szóval, hogy nem az a cél, hogy egy idő után megteremtsük azt az életszínvonalat, hogy kvázi megtessük, hogy kiszálljunk. És most vegyük le a küldetést, meg a missziót, meg az alkotást ebből a kérdésből, de pénzügyi szempontból miért kezdünk el vállalkozni? Csak ez biztos, hogy a vállalkozók 99%-ánál az egyik fő ok az, hogy ki tud emelkedni pénzügyileg, meg kvázi gazdag tud lenni. És mit jelent a gazdag? Hogy nem azt jelenti egy idő után, hogy én akár megteltem azt, hogy kiszállok, és minden időmet arra fordítom, amire én szeretném, mert nekem ez a szabadság, hogy nincs kényszer azzal kapcsolatban, hogy nekem dolgoznom kell, mert felépítettem olyan rendszereket a vállalkozásom, vagy működnek nélkülem, vagy eladtam a cégemet, és akkor az abból származó vagyont fektettem. Szerintem nehéz, mert nem sok ember nem biztos, hogy beleásik úgy magába, hogy például amikor nem dolgozik, akkor ne legyen bűntudata, és csak hajtja magát, és magamon is érzem, hogy nem biztos, hogy sokszor azért nem tudtam elengedni, mert úgy éreztem, hogy csinálnom kell valamit, ott kell ülnöm napi 8 órába az irodába, mert akkor vagyok jó ember, és nagyon nehéz ezeket elengedni, és azt mondani, hogy jó, én tényleg csak 3 napot fogok ezen a héten dolgozni, és elutazom valahova, és nem, tehát nagyon sok ember ezt nem tudja meglépni. Nagyon sok, nagyon gazdag vállalkozó. Egyetértek. Teljes mértékben egyetértek, és itt hoznám azt be, amiről korábban beszéltünk, hogy egy bizonyos pont után lehet, hogy a sikerem csúcsán, de elő fognak jönni a saját korlátaim. És én azt gondolom, hogy az, hogy bűntudatot érzek akkor, hogy dolgoztam évekig, felépítettem valamit, embereknek adok munkát, ugye? És bűntudatom van azért, hogy én nem vagyok ott az irodában. Aki elindította ezt az egészet, akinek kvázi nagyon sok ember köszönheti lehetőleg pozitív irányba a sorsát, miért is van bűntudatom? És emögé kell szerintem nézni. Csak nehéz, ugye, mert azt is, hogy egy okosan, az agyad nagyon okos akar lenni, akkor azt mondja, hogy jó, de akarod, nem fognak dolgozni, meg hogy majd szét fog esni a cégem, meg így ijesztegeted magadat ezekkel a dolgokkal, ami egy idő után biztos, hogy így is lenne, de attól még azért lehet mellette szerintem jól is élni. Igen, meg hát ugye biztos, hogy így lehet. Tehát, hogy lehet esetleg másképp működni úgy, hogy ne ez legyen a végkifejlet. Tehát, hogy nyilván itt bekapcsolnak olyan félelmek, és ezek azok az iránytűk, irányjelzések, ami azt gondolom, hogy kell, hogy egy ösztönzést adjanak, hogy elkezdjen egy vállalkozó foglalkozni saját magával és a saját belső félelmeivel. Mert addig, amíg ezek a belső félelmek, szorongások ott vannak, ezek rezgés szinten meghatározóak, és addig, amíg ezek nincsenek kioldva, és ezeknek korábbi, lehet, hogy traumatikus oldal van, lehet, hogy sérülésbeli oldal van, de nem ez a természetes alapállapotunk, ez bizalmatlanság, ez hithiány. És igazából, ha belegondolsz, a bizalom és a hit az alapállapotunk. És ami ettől eltérít, azzal mindig foglalkozni kell azzal a témával. Én ebből indulok ki, hogy ha én nem tudok bízni, nem tudok hinni, akár abba, hogy működik a vállalkozásom nélkülem, hanem van egy szorongásom ezzel kapcsolatban, akkor nem a vállalkozásomnak kell megváltozni, nekem kell mögé néznem a szorongásaimnak. Mert az én nézőpontom és megélésem fog megváltozni, és úgy tudom átalakítani a vállalkozásomat, hogy azt szolgálja. Mert nyilván minden vállalkozás egy tükör, a vállalkozó tükre. Tehát addig, amíg én így működök, addig ezt a tükröt fogom látni. Tehát egy idő után szükség lesz rám. Mert ez egy ilyen önbeteljesítő jóslatként működik kvázi, hogy visszaigazolja, hogy na igen, hát nekem volt igazam. De próbáljam meg ezt megcáfolni. mert szerintem én lehet, hogy azt is mondanám, hogy nem. Lehet, hogy az emberiségnek az az alapfelállása, hogy egyébként, hogy rohadtul meg kell dolgozni azért, hogy legyen normális életünk, és 200 éve még az volt, hogy legyen ivóvizem, meg hogy télire ne fogjon el a búzám, ahhoz rohadt sokat kellett melózni, és a túlélésről volt szó. És nem lehet, hogy pont az, hogy mondjuk van passzív jövedelmem, és itt a 24. században ilyen habzsidőzsi életet élek, nem lehet, hogy ez egyébként a természetellenes, és igazából csak azt fejtegetem, hogy van-e az emberben egy ilyen teljesen normális érzés, hogy dolgozni kell, ami lehet, hogy ösztönösen bennünk van, vagy ezek szorongások. Erről mit gondolsz? Az, hogy szerintem igazad van abban, hogy ezek korábbi karmikus lenyomatok, és ezek itt vannak bennünk.
A kérdés az az, hogy hova akarunk eljutni. Tehát, hogy elfogadjuk-e ezt alapvetésnek, alapigazságnak, hogy igen, meg kellett harcolni a Mamutér, igen, meg kellett harcolni korábban mondjuk az országainkért, és hát sajnos azért van most is példa, ahol ez megtörténik, de hogy amikor békeidő van, és amikor elérte egy passzív jövedelmet, és ebbe gondolj bele ebbe az állapotba, és lehet, hogy mondjuk ezek benne vannak ezek a programok, de hogy akkor megöli az élvezetét ennek, hogyha ezekkel a témákkal nem foglalkozunk. És én személyesen tudok neked olyan példákat mondani, akár a bűntudat kérdése, hogy és milyen típusú eszközökkel lehetett feloldani magamban azt, hogy tudjam élvezni azt, hogy az időmet arra fordítom, amire szeretnék, és közben ne legyen bűntudatom. És ezek én azt gondolom, hogy belső dolgok, olyan belső dolgok, amikkel, hogyha az ember foglalkozik, akkor ezeket igenis ki lehet oldani, és meg lehet élni azt a szabadságot, függetlenséget, amire szerintem nagyon-nagyon sokan vágyunk. Csak hát ehhez bátornak kell lenni, és tényleg ezekkel a félelmekkel, szorongásokkal szembenézni. Ja, hát én 3 hónapja állítottam le az összes projektemet, és előtte 20 éven át mindig volt valami, és most utólag visszanézve látom, hogy tényleg ilyen obszeszt voltam, hogy benn legyek az irodában napi 8 órát, mert akkor vagyok jó vállalkozó, és igazából olvastam a híreket, meg elbasztam az időmet, de ott voltam az irodában 8 órát, és totál fölösleges. Ismerős. És most milyen? Így, hogy leépítetted, és van időt? Az a durva, hogy hogy egy az egybe le tudtam zárni, meglepődtem, hogy mennyire az első pár hét az kicsit furcsa volt, de most kifejezetten élvezem, és élvezem azt, hogy tudok egy ilyen belső hangomra hallgatni, hogy mi az, amit tényleg szívesen csinálnék, ezért vagyunk itt ezen a podcasten, ezért csinálom az Instagram videókat. Hát egészen más, hogy az, hogy vállalkozó vagy, az sokszor szerintem behoz egy ilyen kényszerítő érzést, meg hogy magadat is kényszeríted, meg nagyon szigorú vagy magaddal, és talán egy ilyen érzelemre hallgató művészi éned az el van nyomva. Most ez kicsit nálam így úgy érzem, hogy kicsit elő tudott jönni, és jobban hallgatok arra, hogy igazán mit szeretnék csinálni. De ha meg nem kényszerítettem volna magam, akkor nem lett volna sikeres vállalkozásom előtte. Tehát. Igen. Az a helyzet, hogy most kicsit visszatérve az előző kérdésre is, ez a fej és a szív közötti egyensúly, hogy alapvetően, hogyha most a nyugati üzleti modellt és működést nézzük meg, akkor mit gondolsz, hogy inkább szívből, vagy inkább észből működünk? Teljesen észből. Teljesen észből. És szerintem a világban elindult egy jelenség azzal kapcsolatban, hogy rájött nagyon sok vállalkozó, és egyébként nagyon sok terület arra, hogy tudunk észből működni, rendkívül intelligensek vagyunk, nagyon szép sikereket el tudunk érni, de mivel a szív nem jelenik meg, vagy inkább az ész elviszi a fókuszt, vagy ő az, aki uralkodik, ezért amikor ezt a sikert elértük, nem tudjuk élvezni. Nem tudom, hogy látsz-e ilyen jelenséget, de hogy azért sokat foglalkoztam ezzel a témával, hogy rendkívül sok sikeres embert látunk, akikre, ha belenézek a szemébe, én nem látom azt, hogy boldog. Sőt, ráadásul ugye vannak ilyen tudományos kimutatások, hogy szinte minden ember úgy gondolja, hogy ha 20%-kal többet keresne, akkor már boldog lenne. Igen. De 20%-kal többet keres, és nem oldottak meg a problémái. Persze, mert ugye nem ezen múlik. És itt most nyilván nagyon sok kutatást elővehetnénk, hogy azért, mert a pénz és a siker volt a fő mozdony, ezt megvalósította valamilyen területen, de az nem egy szívprojekt volt, hanem csak egy észprojekt volt, hogy kvázi emiatt sem tudja élvezni az utat, de amikor meg már elérte, akkor meg amiatt nem tudja élvezni, mert fél, hogy összeomlik, vagy nem épített rendszereket, ezért dolgoznia kell, ezért benne ragad egy olyan projektbe, ami nem szívprojekt, és emiatt csinálnia kell, és emiatt ték ki. Tehát rendkívül sok oldalú ez a kérdéskör, ami szerintem biztos, hogy fontos, és ennek az időszaknak most egy központi témája, hogy elkezdtek az emberek szerintem rájönni arra, és egyébként, hogyha megnézzük akár a döntéseket egy munkavállalónál, most már nem a pénz az elsődleges motiváció. Ugye nagyon sokan jelölik azt meg, hogy persze a pénz is fontos, de nagyon sokan jelölik azt meg, hogy legyen egy olyan munkai környezet, egy olyan csapat, egy olyan főnök, tehát egyéb más jellegű dolgok. És van, aki a fizetés ellen dönt, mert elmegy egy olyan helyre, ahol kevesebb a fizetés, de megvannak inkább azok a szempontok, amiket az előbb említettem, és egyébként a vállalkozóknál is egyre inkább kezd ez átalakulni, hogy
Mert annyi példát látunk, hogy sikeresek lettek, de nem boldogok, hogy elkezdtünk foglalkozni azzal, hogy akkor hogy lehet sikeresnek lenni, és boldognak is lenni. És szerintem egyébként itt nem tud működni, hogyha a szívünket nem tesszük be a projektbe. Az első 5 évem az a versenyzésről, meg a nyerésről szólt. És aztán utána kezdtem el foglalkozni az egész küldetés témakörrel, az, hogy milyen értéket tudok teremteni, és most már nem tudnék úgy dolgozni, hogy ne érték alapú, vagy ne küldetés alapú legyen, és egyébként erre nevelek, erre tanítok mindenkit, és olyan embereket is keresünk, akik azzal a küldetéssel, amit mi meghatároztunk, hogy szeretnénk anyagilag stabilá tenni az emberek életét, úgyhogy időt spóroljunk nekik. Ha ezzel valaki tud azonosulni, akkor várjuk szeretettel a csapatba. Ha nem tud valaki azonosulni, akkor viszont nem vagyunk jók egymásnak. És ez hozott egyébként egy sokkal tartalmasabb motivációt nekem. Mert akkor itt már, gondolj bele, hogy eljutsz egy bizonyos szintig, tovább kell tudnod motiválni magadat vezetőként, de amikor már elérted az összes célodat, akkor mi fog motiválni? És nekem meg kellett újulnom ebbe, mert 17 év után is be kell tudnom ülni egy beszélgetésre, és nagyon sokszor azt veszem elő, hogy oké, ő még nem tartott. Akkor nézzük meg azt a tapasztalatot, amit én megszereztem, hogyan tud esetleg neki segíteni. És nyilván itt már ki kell a saját elképzelésekből zökkenni, a saját célokból, és egy magasabb rendű célt, egy magasabb rendű motivációt magunk elé tenni. És nincs probléma szem az elején lévő kicsit ego alapú motivációkkal, azok kellenek, mert kell egy egzisztenciális Maslow piramis, ugye elkezdett egy egzisztenciális biztonság, el kell érni a saját céljainkat, de amikor már ezek így kiüresednek, gondolom neked is volt, nekem is ilyen periódus, akkor a kérdés az, hogy ott hogyan tudok megújulni, és hogyan tudok tovább motivált lenni. És ott már szerintem egy újabb autó, egy újabb ház, egy újabb 10 millió, 100 millió, 1 milliárd, az nem feltétlen tud egy olyan inspirációt adni, hogy én még akár reggel 6-kor, 7-kor fölkeljek, és elmenjek dolgozni. Igen, szerintem amikor fiatalok vagyunk, és nincs semmink, akkor az tök egyértelmű, hogy ha nincsen pénzed, az lehet, hogy okoz boldogtalanságot, de lehet, hogy emiatt azt gondoljuk, hogy minél több pénzünk van, annál boldogabbak leszünk, és szerintem szinte minden vállalkozó, aki sikeres volt, szerintem elmondja, hogy egy idő után, lehet, hogy egy ideig emelkedik a boldogságod a pénzzel, de egy idő után elkezdi valami maximumot elérni, és valószínűleg ott kell így a lelkedbe nézni, hogy jó, akkor most hogyan tovább, mert attól, hogy még keresek több pénzt, nem biztos, hogy boldogabb leszek. Pedig azért nagyon-nagyon szerintem benne van a társadalomban az, hogy a pénz egyenlő boldogság, de egy idő után nem. Teljesen egyetértek, és ha jól tudom, erről van is egy kutatás, azt hiszem Amerikában csinálták, hogy kb. Havi 3-4 millió forintig hat a pénz szignifikánsan a boldogság érzetre. Tehát akkor ott már ugye 2 autó, nem tudom, szép ház, 5 csillagos nyaralás, de amikor már mondjuk, tehát 0-ról 4 millióra, ott egy jelentős ugrás van ebben az érzésben. De és valószínűleg ott jól is, igen, és ott valószínűleg ott eléred, ott van egy hajtás, az tök jó, ott érzed az eredményét, hogy fú, de jó. Így van. De utána mi van? Ugye utána mi fog tovább vinni, és ha azt várod, hogy egy újabb autó, egy újabb ház, lehet, hogy valakit ez motivál, tehát hogy most nem akarom biztos, hogy van az a 100% az embereknek, de hogy ott van szükség szerintem egy teljes megújulásra, mert egy vállalkozó nem állhat meg a fejlődésbe. Tehát, hogy nem tarthat csak addig a vállalkozásod fejlesztése, amíg te megkerestél 4 millió forintot, vagy 8-at, vagy 10-et, amit te kitűztél. Mert mi van a vállalkozásodban, mi van az ügyfeleiddel, mi van az embereiddel, akik dolgoznak a vállalkozásodban. Hát főleg a mi üzletágunkban, hogyha én azt mondtam volna, hogy megkerestem havi 5-10 millió forintot, és akkor megállok a munkával, hát akkor csak azt mondtam volna neki, hogy ti meg engem nem érdekeltek egyébként, akik haladtok a saját utatokon. Tehát, hogy magamban meg kellett találni egy más típusú motivációt, ami tovább tud vinni ezen az úton. És inspirációt ad arra, hogy én ugyanúgy a feladataimat azt el tudjam végezni, és meg tudjam csinálni. Hallgattam egy előadást Carl Jungtól, a pszichológustól, és neki van egy előadása így az életnek a fázisairól, és ő itt a fiatalság, örökség, meg napnyugta, meg ilyesmikről beszél az életben. És ő ott arról beszél, hogy minden életben van két fázisra osztható az élet, és nagyon más skillek kellenek az első részéhez, meg a második részéhez, és ő ezt ilyen feminin, maszkulinba fogalmazza meg, hogy ha mondjuk az élet első részében nagyon férfias voltál, nagyon maszkulin, de ezt mondjuk én mondanám annak, hogy hajtasz, meg izomból, meg erőből mindent megcsinálsz, az élet második felébe
képtelen leszel ezt folytatni, és át kell menni a feminin oldalra, és megérzésekre hallgatni, és puhábbnak lenni. És az a nők, ő azt mondja, a nőkre is ez igaz, hogyha nagyon puha voltál, és nőies az első fázisba, valószínűleg egyébként, amikor gyerekeid lesznek, lehet, hogy be kell keményítened, és maszkulinabbnak kell lenned. De ez jutott eszembe, hogy van egyszerű egy ilyen váltás az életben, hogy át kell alakítani a működésmódodat. Igen, és ide talán be lehet csatornázni azt a témát, hogy azért az élet egyensúlyra törekszik. Tehát, hogy ha yin-yangból indulunk ki, és alapvetően egyébként egy komplex ember, akkor hívjuk komplex embernek, hogyha yin energiák és yang energiák egyensúlyban vannak benne, vagy a maszkulin, feminin energiák egyensúlyban vannak benne, még a férfiban is ott vannak a feminin energiák, és a nőben is a maszkulin energiák, ez kell a kiteljesedéshez, akkor ha az élet egy-egyre játszik, akkor viszont szükség van, hogy bekerüljön ez az időszakperiódus. És egyébként, hogyha most megnézem a saját életemet, akkor egy nagyon férfias, nagyon maszkulin első 10 éven volt a vállalkozásépítés, és pont egyébként a feminin energiáimnak a megdolgozása volt a megoldás arra, hogy ki tudjak egyensúlyozódni. Mit hozott ez? Jobban elfogadom más embereknek a tempóját, sokkal empatikusabbá tudtam válni. Szerintem egyébként, és nem csak én mondom, hanem a környezetem visszajelzései, jobb a környezetemben lenni emiatt, mert nem egy verseny attitűdöm van, ahogy csak az elfogadható, hogy ha jössz velem, akkor nem tudom, velem, vagy ha meg lemaradtál, akkor így jártál. Mert ez volt az első időszakban. Ez jó azoknak, akik ugyanilyen típusú emberek. De mi van azokkal, akik lassabban tudnak fejlődni, akik pont más periódusban tartanak a saját életükben, és pontosan ezért így az önismereti utamnak egy bizonyos pontján megfogalmaztam magamnak azt a vezetői minőséget, hogy én holisztikus szemléletű vezető akarok lenni, és én egyébként holisztikus szemléletű vezetőnek tartom magam most már, ami azt jelenti, hogy amikor leülök veled beszélgetni, és mondjuk akarunk egy bizniszt építeni, akkor téged mint ember vizsgálok, nem mint egy számot a vállalkozásomban. Aki hoz nekem mondjuk nem tudom termelést, vagy akivel építünk nem tudom hány éttermet, vagy bármilyen más vállalkozást. Mert ha így kezdem el szemlélni, akkor fel tudom azt ismerni, hogy van egy emberem, akinek most párkapcsolati problémája van, és lehet, hogy a legjobb vezetői hozzáállás az, hogy most empatikus vagyok vele. Mert adok neki mondjuk figyelj, menj el 3 napra pihenni, kicsit tisztíts ki a fejedet, vagy itt a kócsom hív föl, és akkor dolgozd meg ezt a témát, és emberileg állok mellette, mert az fog neki változást hozni a vállalkozásában. Ezekkel korábban nem annyira foglalkoztam. Viszont most már nem, tehát hogy most már mindig ez van a szemem előtt, hogy na akkor ő most mibe van. És a legjobb tudásom szerint mi a legjobb tanács, az a legjobb praktika, amit tudnék neki mondani ebben a helyzetben, és valamikor azt kell csinálni, hogy rázom az ajtót, és nem azt mondom, hogy most pedig ezt és ezt meg kell csinálnod, és a szigor működik. Van, amikor meg azt kell mondani, hogy most bár pedig haza fogsz menni 5 napra pihenni, és nem is akarok hallani rólad munka szempontjából. Mert úgy érzem, hogy rá az lesz pozitív hatása. Igen, azt láttam egy párszor, hogy ilyen nagyon határozott egyéniségek azok időnként vezetőként klónozni akarják magukat, és nyilván az működik, hogyha olyan ember van, aki hasonló, mint te vagy, és tényleg úgy tud viselkedni, mint te, de azért van rá esély, hogy olyan emberekkel is találkozol, akik nem olyanok, mint te vagy. Abszolút, abszolút. És egyébként nekem muszáj volt ezt megtanulnom, mert 22-23 éves korosztálytól 45 éves korosztályig az én közvetlen vonalamban, a kulcsemberém között mindenkit megtalálsz. És nem lehetett egy 40 évest, 45 évest úgy vezetni, mint egy 23 évest, és ebből az elején sok belső feszültség is volt. Míg meg nem tanultam vezetni úgy a csapatot, hogy mindenkinek van értéke, nem kell egyiket ráerőltetni a másikra, hanem nézzük meg az erőforrásokat, ezt aknázzuk ki, és mindenki egyébként pedig a saját periódusába legyen támogatva. De ehhez nyilván meg kellett érnem vezetőként is, magamban is meg kellett találni ennek a feloldását, hogy én nem csak egy versenyző típus vagyok, hanem vannak periódusaim, amikor elfáradok, és pihennem kell. Tehát nyilván az első lépés az volt, hogy magammal legyek egy kicsit empatikusabb nagyon sok esetben, és akkor tudtam váltani ugye a vezetésben, de ha már a holisztikus szemléletmódnál tartunk, akkor nekem a vízióm az, és az első 5-6 évem az nem támogatta volna ezt a víziót, mert ha felteszem azt a kérdést, hogy hova vezetett volna az a vezetési stílus, amit követtem, kiégett emberekhez. Tehát, hogy amikor nem figyelünk semmire, csak megyünk előre, és csak a számok dominálnak. De
nekem a vízióm az, hogy akik a környezetemben vannak, és akikkel én foglalkozok, akik üzleti partnereim, azokra, hogyha te találkozol és benézel a szemükbe, azt mondod, hogy kiegyensúlyozott ember, és jól érzi magát az életében, és boldog. Tehát, hogy nekem a siker az nem csak a számokat jelenti, nem csak az, hogy most csináljunk 1,5 milliárdot vagy 2 milliárdot a csapatommal, nyilván fejlődni akarunk, de hogy ezt úgy csináljuk meg, hogy közben egyébként rendben van az életük. És nem kiégett embereket termeltem ki, hanem boldog embereket, és kiegyensúlyozott. És nyilván mindenkinek megvan a kihívás, mindenkinek vannak rosszabb periódusai, de összességében azt lehet mondani, hogy rendben van az életük. És nekem ez a vízióm. Így szeretnék vezetni, és így is vezetek az elmúlt években. Nagyon sokat dolgoztunk azon, hogy a csapat legyen. Tehát, hogy a jó hangulat legyen a csapattagok között. Például bevezettünk pár évvel ezelőtt egy olyan őszinte órának hívott periódust, órát a negyedéves meetingért, ahol mindenkinek őszintén el kell mondani, hogy milyen problémái vannak a másikkal. És az első meetingünk az 4 órát tartott. Annyi ki nem mondott, megoldandó feladat merült föl. Aztán szépen, ahogy ezt bevezettük így kulturálisan, elkezdték az emberek megbeszélgetni egymás között. Nyilván ezek a kulcsembereim a vezetők között történtek először, és kialakult a csapatban egy olyan kultúra, hogy így lehet beszélni a megoldandó feladatokról, és már útközben megbeszélik egymással. És akkor így volt olyan meeting mostanában, ami már nem is volt ilyen ott a meetingen, a negyedéves meetingen, mert hogy megbeszélték egymással. Ez baromi jó. Ez nagyon tetszik, hogy utána már nem is kellett. Igen. És ez nekünk azokat a kis belső, ilyen asztal alatti konfliktusokat, tudod, a másik beszólt, akkor csúnyán nézett, nem tudom, ez azt mondta, és akkor ez betriggerelt engem, amiknek van relevanciája, de nem olyan óriási problémák, de hogy azért, ha ez nincs megoldva, nincs kimondva, nincs megbeszélve, akkor bizalmi válságot tud okozni a csapatba, és nyilván a bizalom a legfontosabb egy vállalkozás életében az emberek között, hogy amennyire egymásra meg tudunk bízni, amennyire egy csapat vagyunk, annyira dinamikusan tudunk fejlődni. És jól kimutathatóan számokkal tudom alátámasztani, hogy mekkora növekedések tudtunk elérni abból, hogy ezek a belső tüskék kikerültek a képből. És nem azt mondom, hogy nincsenek feszültségek, vagy nincsenek megbeszélendő témák, de ezeket megbeszéljük, és kitesszük, és elmerik mondani egymásnak, és ez feloldott egy csomó energiát a csapaton belül, amit viszont termelésbe tudunk beletenni. Van még más ilyen technika, ami most eszedbe jut, ami így hatékony a csapatépítésre? Hát ugye, ami így vállalati szinten működik, ez nem speciálisan ránk vonatkozik, hogy negyed évente összejön a csapat egy hotelben, és akkor kapnak képzéseket, illetve csinálunk kiértékeléseket, legjobb eredményeket, előléptetéseket. Ezek óriási energiát tudnak megmozgatni, ezek ilyen csapatos, tényleg 100-120 ember, együtt gondolkozó, motivált ember megjelenik egy légtérben, és nagyon jól ki van találva így OVB-nél, meg hasonló cégeknél, hogy ugye negyed évente ad jó embereknek egy nagyon jó visszajelzést, meg ugye elismertséget a cégen belül. Nem tudom, ezt hogy lehet egyébként átültetni egy klasszikus vállalatba vagy startupba, de nagyon jó ez a negyed éventei kiértékelés, szerintem nagyon jó ötlet. Szerintem csak a szándék szükséges hozzá, mert ahol emberek dolgoznak, ott valamilyen típusú kiértékelést lehet csinálni. Lehet asszisztensekre, back office-ra kitalálni, és a kreativitás kérdése. Volt egyszer egy olyan karácsonyi rendezvényünk még 2009-ben, ahol ilyen vicces címkékkel láttuk el a különböző csapattagokat, és mondjuk megkapta az egyik asszisztensünk a legasszisztensebb asszisztens címet. Most ez csak vicces, de egyébként tök nagy eredménye volt, mert az oklevelek ott, vagy mondjuk a legcsapatjátékosabb csapatjátékos. És akkor átadtunk neki egy ilyen kis oklevelet. Ezek viccesek, de nyilván, ha komolyan nézzük, akkor lehet értékelni a teljesítményt, szerintem sok helyen. Érdemes is egyébként, én azt gondolom, kitalálni teljesítménye értékelési módszertanokat, mert akkor objektív, és a negyed évente, hogyha még kisebb a csapat, emlékezz vissza, még amikor ott a Hősök terén volt az irodánk, akkor átmentünk a Karma kávézóba, és akkor egy 80-10 megcsináltunk egy ilyen kis kiértékelést. Szóval ezt egy vállalkozásban is szerintem meg lehet, és akkor mondjuk ilyenkor érdemes meghívni őket, akár egy vacsorára, és akkor ott átadni valamilyen díjakat. A díjaknak szerintem örülnek az emberek. És hogyha ez oklevél, vagy kupa, vagy valamilyen honorárium, akkor ezeket szerintem nagyon értékelik. Amellett, hogy borzasztóan fontos egy olyan vállalati környezetet kialakítani, ami ne destruktív legyen. Tehát mi nagyon odafigyelünk például a kommunikációra,
van 5 pontból álló alapérték listánk, és mindenkinek be kell tartani, a 170 embernél lesz az 5 alapértéket. Mindenki fel van hatalmazva arra, hogy ha bárki nem tartja be, akkor szólhasson a másiknak. Tehát, hogyha én nem tartom be, akkor bárki, egy új munkatársunk is szólhat nekem, mert ez pozíció független. Ilyenek vannak benne például fejlődésorientáltság, vagy lojalitás, az, hogy őszintén mondjuk el a problémákat egymásnak, és hogyha valaki egy másik ember háta mögött beszél, akkor szólunk neki, hogy fiú, ne haragudj, de nincs itt a harmadik fél, légy szíves, vele beszéld meg. Nem vagyunk tökéletesek, de törekszünk arra, hogy a lehető legjobb értékek mentén dolgozunk. Tudnál arról mesélni, hogy pontosan mi az OVB és hogyan működik, és akár azon keresztül, hogy amikor te bekerültél, akkor milyen volt, vagy így miről szól ez az egész? 1970-ben alapították meg a céget Németországban, és az egésznek a lényege az, hogy nincs pénzügyi terméke az OVB-nek, hanem minden országban az összes pénzpiaci szereplőhöz, szektorhoz kapcsolódik, tehát a bankokhoz, a biztosítókhoz, nyugdíjpénztárakhoz, amit el lehet érni, és kvázi azt csinálja, mint a Booking.com, csak nyilván személyekkel, már nagyon sok komplex termék van, hogy igények alapján felméri az adott helyzetben egy ügyfélnek mire van szüksége, és utána viszont elkezdjük megkeresni a piacról a árértékányban a legjobb megoldásokat, és így nagyon fontos, hogy nem mindig az ár a legjobb megoldás, hanem nagyon sokszor a szolgáltatás minősége a legjobb megoldás, és ezzel lerövidítjük az utat az ügyfél igénye és a megoldások között, tehát kvázi mi vagyunk a randiguru a pénzintézetek meg az ügyfél között, összekötjük őket, és ezáltal ugye 2-3 beszélgetésben az első az igényfelmérés, a második, amikor már konkrét megoldásokról beszélgettünk, 2-3 lépésben megvan a megoldás az ügyfélnek, és utána viszont segítünk neki a lebonyolításban is, tehát rengeteg időt is spórolunk meg sok esetben. És itt hol jön be a vállalkozás része, mert ez lehetne az is, hogy alkalmazottai vannak az OVB-nek, és ők bonyolítják le ezt az egészet. Franchise-szerű rendszer, tehát hogy alapvetően, hogyha valaki meg akar tanulni vállalkozni mondjuk ebben a szektorban, akkor kap hozzá egy rendszert, egy fejlődési lehetőséget, egy támogatást, egy mentorprogramot, tehát mindent, ami eszközöket, know-how-t, mindent megkap, ami ahhoz kell, hogy ő fejlődjön. Egyetlen egy dolgot kell beletennie, hogy akarja, és a hozzáállását. Tehát, hogy ha ez a kettő megvan, és nekem egyébként 17 évvel ezelőtt ez a kettő megvolt, mert pont sportból jöttem, és akartam valami nagyot alakítani, akkor az ilyen típusú embereknek, akiben megvan a szándék és az akarat, hogy ők tanuljanak valamit, és akár nulláról felépítsenek, és hajlandóak beletenni időt, energiát a saját személyiségük fejlesztésébe, a saját tudásuk fejlesztésébe, az ilyen típusú embereknek az ilyen rendszerek szerintem zseniálisak. És a McDonald's is egy segítség, hogy már minden olyan dolgot levesz a válladról, ami akár a brandépítés, akár az eszközpark, tehát nyilván nagyon sok segítséget ad, nem kell újra kitalálni. És ugyanez van nálunk is, hogy van egy szektor, ez egy 600 milliós piac most Európában, hogyha azt nézzük, hogy 16 országban dolgozunk, hányan élnek ott, és hány embernek vannak pénzügyei, és ugye 16 európai országban, akár hogy itt mondjuk Magyarországon nézem, én szeretnék valamit megtanulni, és szeretnék valami vállalkozásba belekezdeni, de nincsen ötletem, és mondjuk tetszik a pénzpiac, tetszik nyilván a hangulata az egész vállalatnak, akkor minden olyan segítséget és eszközt megkapok, amivel én tudok fejlődni, előrelépni, annyi, hogy nekem a hozzáállásomat és a kitartásomat bele kell tennem. Igen, én is így látom, hogy én is ugye 2 évig voltam OVB-s, és abból a szempontból, hogy az oktatási rendszer az, hogy nagyon sok részét a vállalkozásnak azt tényleg megtanítja, meg nem csak a vállalkozásnak, hanem a salesnek. Egy vállalkozásnak szinte elengedhetetlen része az, hogy tudjál eladni, meg szélzelni, és ebben fantasztikus tudást tud átadni az OVB. Egyetértek. Tehát tényleg, ha a kitartás megvan, meg eldöntöd, hogy csinálni akarod, akkor nagyon sok tudást magadra tudsz szedni. Oké, én nem csináltam végig, mint te, és nem lettem országos igazgató, de nagyon sokat segített abba, hogy egy csomó vállalkozói tudást magamra szedjek, meg tényleg beszédbe például teljesen kinyíltam, mert 2 évig rá voltam kényszerítve, hogy eladjak, és ügyfelek elé menjek, és prezentáljam magam, és ebben nagyon-nagyon jó volt. Más embereknél is láttam ezt, hogy nagyon sok ismerősünk, aki közös ismerősünk, aki OVB-s volt, utána másban lett vállalkozó. És akár sikeres vállalkozó. Igen. Tehát nagyon, nagyon szépen felkészít egy ilyen vállalkozói életre. Ebben egyetértek, és ahogy az evezésben, akik elkezdték, nem mindenki lesz világbajnok, mert szerintem egyébként ez is egy tévhit, hogy mindenki, aki elkezdi, neki sikeres, akár országos igazgatónak, vállalkozónak kell lenni. Nem, ugye nyilván a
legjobb az, hogyha mindenki elér a saját célban, de valakinek nem az OFOBI lesz a végkifutási pontja, hanem kap egy inspirációt ahhoz, hogy na, lehet vállalkozni, egyébként én ebben ügyes vagyok, sikeres vagyok, tudok kommunikálni, tudok előadásokat tartani, vagy akár mondjuk gondolkozhatok vállalkozásban, és egyébként máshol köt ki. Szerintem ezzel az égvilágon semmi gond nincsen, sőt, ha ad egy inspirációt ez a rendszer, akkor az egy szuper dolog szerintem. Igen, emlékszem, hogy olvastam ugye Robert Kiyosaki, aki a Gazdag papa, szegény papa könyvet írta, és neki az egyik tanácsa fiataloknak az, hogy keres ilyesmi rendszerű cégeket, amit most hívhatjuk MLM-nek, mert nagyon sok olyan skillt megtanítanak, amik később nagyon jól jöhetnek, tehát ilyen életre való skilleket tanít meg. Abszolút, és nem tudom, láttad-e a Gattyán György Friderikus interjút, még egy jó pár évvel ezelőtt. A Gattyán György ugyanezt javasolta, hogy érdemes elmenni egy 2-3 évet értékesítőnek tanulni, vagy akár egy ilyen szisztémában tanulni, mert hogy bármit akarsz később, bármilyen vállalkozást építeni, ez a tudás, ez a know-how, ez mindenképpen előnyödre lesz, sőt az alapja nyilván az értékesítés nagyon sok mindennek, úgyhogy én azt gondolom, hogy, és nekem egyébként ez egy picit küldetésem is, hogy több emberrel kezdünk el dolgozni, mint aki valójában nálunk sikeres lesz, de azt gondolom, hogy ez minden vállalatnál így van, sok területtel, hogy a belső potenciált szeretném kihozni másokból. Ugye nekem ez volt a célom saját magamnál, hogy folyamatosan napról napra megismerjem jobban magam, a belső potenciálomból azokat a részeket, amiket még azelőtt nem aknáztam ki, azt egyrészt fel tudjam ismerni, másrészt ki tudjam aknázni, és én ebben szeretnék segíteni másoknak is, és nyilván ezeknek az embereknek egy része nálunk marad, és itt teljesedik ki, de rengeteg olyan példát tudnék mondani, akik dolgoztak a csapatomban, jól váltunk el, és most más területen sikeresek, és volt már jó pár példa, hogy kaptunk üzeneteket, hogy köszönik a korábbiakat, jó volt a csapatban lenni, de nem ez volt az útjuk, és ezeket jó olvasni, jó hallani. Én azt gondolom a későbbiek folyamán, mert ha csak 1%-ba is hozzá tudott járulni bármilyen oktatás, bármilyen képzés, akkor én azt gondolom, hogy ez együttműködésnek már megvolt a célja, megvolt az eredménye. Most, hogy így elég sikeres lettél az OFOB-nél, pár éve, ha jól tudom, elkezdtél DJ-skedni, ez hogy jött, vagy miért jó, vagy mi vonzott ehhez? Ez egy gyerekkori álmom volt egyébként, pont anyukám figyelmeztetett rá, mert tavaly kezdtem egyébként januárban, és volt egy fellépésem, felhívtam, és mondja, hogy gratulál, és akkor kérdeztem, hogy emlékszel, amikor Edda koncerten voltunk, és te nem a koncertet figyelted, hanem oda mentél a DJ-hez, és órákon keresztül nézted, és akkor hazamentünk, és mondtad, hogy anya, vegyél nekem egy DJ pultot, mert ez az álmom, hogy DJ legyek, és ezt tökre elfelejtettem, csak hát most már évek óta egyébként ez így bennem volt, hogy ezzel a célommal, tervemmel szeretnék valamit kezdeni, de amíg nem csináltam meg a legfelsőbb pozíciót, ami célom volt, addig nem akartam semmit így fókuszvesztés szempontjából beemelni a hétköznapjaimba, és akkor azt megcsináltam, akkor úgy voltam vele, hogy hát tulajdonképpen ezért csináltam meg ezt a pozíciót, legyen időm, legyen egzisztenciális támogatás, vagy éppen biztonság minden cél megvalósításhoz, és akkor belevágtam. Pont kerültem egy társaságba, ott van egy DJ srác, most már 20 éve DJ, és ő kezdett el mentorálgatni, és igazából ez egy újabb bennem lévő terület potenciál kiaknázása. Szóval, hogy ha egy pár évvel ezelőtt, vagy 10 évvel ezelőtt beszélgetünk, akkor nagyon az identitásom az OFOB volt, és a vállalkozásom. De ha most megkérdezni, hogy ki vagy te, Szabadkai Olivér, akkor azt mondom, hogy én Szabadkai Olivér vagyok, és különböző aspektusaim vannak, különböző lehetőségek vannak bennem. Mind benned, mind minden emberben. Az egyik az OFOB. Az nyilván az életem meghatározó területe, ugyanúgy szeretem, mint ahogy eddig szerettem, de hogy nem csak az van bennem, szóval, hogy miért ne lehetnék DJ, hogyha szeretnék, miért ne tanulhatnék meg egy hangszert, miért ne lehetne bármilyen hobbim, és én egyébként erre is bíztatok mindenkit, hogy van az életünknek az a fázisa, amikor bele kell fókuszálnunk magunkat egy adott területbe, de ha belegondolunk abba, hogy igazán miért kezdünk el bármit csinálni, egy vállalkozást, én szerintem nyilván, ahogy beszéltünk erről, az erőforrások, az, hogy legyen anyagi biztonságunk, legyen időnk, oké, de mire akarjuk használni az időnket? Kik vagyunk még? Mi az, amit megszerettünk akár gyerekkorunkba valósítani? És ezekbe érdemes belevágni, mert szerintem ezek mindig feltöltődést hoznak, energiát,
Nekem ez a DJ-zés, ez mindig feltölt. Szóval, hogy így ezt bele tudom csatornázni a hétköznapomba, bele tudom az ófóba becsatornázni, mert egész egyszerűen flowba kerülök tőle. Úgyhogy ez egy ilyen gyerekkori álom megvalósítás. Azt mondtad, hogy a Goldman Sachs banknak a CEO-ja is Hallottam, DJ. de most már nem szabad DJ-znie, nem? Ja, igen, valahogy megtiltották neki. Igen, mert évekig csinálta, és akkor mondták a részvényesek, hogy most már talán nem kéne. Hála Isten, mi nálunk ez nincsen. Az OFV-nál nincs betiltva. igen. De igen, hallottam, olvastam is róla cikkeket. Szerintem vagány. Szóval nekem például, és azért törekszem arra, hogy így szemlém az embereket, hogy a Goldman Sachs vezérigazgatója nem lesz kevesebb ember attól a szemembe, hogy ő DJ-zik, sőt, én nem tudom, valahogy emberebbnek tartom. Sőt, igen. Vagánynak. Igen. Tehát, hogy igazából... Lehet, hogy ez pont, amit korábban mondtál, hogy lehet, hogy régebben ez nem volt annyira divat, de hogy most valahogy nyitnak az emberek arra, hogy igen, nem csak egy bank CEO vagyok, hanem több is lehetek, meg szívem is van, nem csak agyam. Igen, és nekem ez egy picit szívfájdalmam, hogy bele vagyunk saját magunk által is kényszerítve szerepekbe. És egyébként a társadalom alapján is be vagyunk szerepekbe kényszerítve. Meg magunkat is, emiatt magunkat is belekényszerítjük. Én ezt a szerepfüggetlenséget szeretném megvalósítani, ebbe szeretnék példa lenni, ebbe szeretnék példát mutatni, hogy egy ember szerepfüggetlen, felvehetünk szerepeket. És nyilván ezeknek egy része társadalmi szerep, egy másik része pedig saját magunk által választott szerep, de ezek a szerepek minket szolgáljanak, és nem mi szolgáljuk a szerepeket. Szóval, hogy minket kell boldoggá tenni ezeknek a szerepeknek, és nagyon sokszor én azt látom, hogy ezek a szerepek nem úgy boldoggá nem tesznek, hanem bekorlátoznak. Mert például egy anya azt mondja, hogy anya vagyok, nem tehetem meg ezt, meg azt, és most nem akarok példákat mondani, vagy egy vezérigazgató nem tehetem meg ezt, és nyilván bizonyos kereteken belül, morális, etikai kereteken belül. Tehát most például emeljük ezt a DJ-zést, most oké, persze, hogy ez vezérigazgató, de hogyha ő ez bizonyos normális kereteken belül DJ-zik, akkor miért ne DJ-zhetne? És ugyanez van szerintem nagyon sok területén az életünknek, hogy nem merünk, vagy nem akarunk bizonyos szerepeink miatt belevágni dolgokba, és ezek lekorlátoznak nagyon sok embert, nagyon sok mindenkit. Szerintem egyébként a fő cél, mindennek a fő célja az, hogy boldogabb leszek-e tőle, vagy sem. És hogyha nem leszek boldogabb attól a valamitől, akkor el kell kezdenem megváltoztatnom, vagy azt az adott területet, vagy az életemben kell változásokat eredményezni. És ez a vállalkozásomban is sokszor működött, hogy például akár egy heti terv, hogy egy bizonyos ideig szolgált, aztán elkezdett korlátozni, és akkor viszont ott leültem, végig gondoltam, hogy mi az, ami előny ebből, mi az, ami hátrány, és akkor ami viszont elkezdett demotiválni, vagy éppen korlátozni, azokat elkezdtem megváltoztatni, vagy kitenni, hogy megint felszabaduljak. Nem tudom, te olvastad a Csikszentmihalyi Mihály Flow című könyvét, ugye erről szól, hogy az a flow tartomány, hogy alakulhat ki az életünkben, és mire kell összpontosítani. Mert szerintem, hogyha valaki flowba tud lenni, nekem akkor működött az életem mindig, amikor flowba voltam. Amikor elkezdtem magamat kis dobozokba belekényszeríteni, szerepekbe, és emiatt bekorlátozni magam, akkor már nem én voltam. És nem önmagamat tudtam adni. És akkor viszont nem voltam flowba, akkor nem úgy jöttek az eredmények. És megint mióta flowba vagyok, azóta megint jönnek az eredmények. Csak talán azon gondolkozom, hogy azért vannak ezek a szerepek közben, mert azért akárhogy is másoktól tanulunk, és ugye megnézzük azt, hogy igen, ha én egy vállalkozási CEO vagyok, hogy viselkedik a többi CEO, és akkor nekem is úgy kell, és azért akárhogy, tehát emberek vagyunk, másoljuk a másikat, és ezért szerintem sokszor a szerepeket is másokról másoljuk, de azért is csináljuk, hogy jól csináljuk azt a szerepet, csak aztán az ugyanúgy be is korlátoz, mert lehet, hogy nem tesszük hozzá önmagunkat a szerephez. Abszolút. Ez ténylegesen így van, de miből fejlődött a világ? Az úttörökből, nem? Hát most mondjunk egy példát arra, aki végtelenül laza és mégis nagy vállalatot vezet. Elon Musk, nem? Igen. Tehát, és nézd meg, Elon Musk azért elég széles perspektíván nyilatkozik, mozog, valamikor belül füvezni egy stúdióba, nonkonformista, tehát, hogy kilépett azokból a keretekből, amit egy CEO-ra rá akar a társadalom, vagy akár a CEO-k erősíteni. És népszerű? Népszerű. Miért? Mert emberi. És igazából tudnak hozzá az emberek kapcsolódni. És én azt gondolom, hogy egy ilyenfajta változásra szüksége van a világnak. És én ebben egyébként szeretnék úttörő lenni, és nem azért, mert hogy a Szabadkai Olivér, hanem azért, mert nekem ez Szabadkai Olivérként nagyobb boldogságot eredményez, hogy nem kezdem el bedobozolni magam szerepekre, nem csak homofób is vagyok.
Tehát, hogy én vagyok a párom párja, én vagyok DJ is, én vagyok spirituális ember, aki önismerettel foglalkozik, tehát, hogy rendkívül sok aspektusom van. És ezeket azért nem megjeleníteni, mert nekem egy szerepem van, amiben valaki úgy dönt, vagy én magamat beledobozolom, egy ideig, óráig oké, csak mi van velem, aki ezt az egészet kell, hogy működtetje, akiért van ez az egész rendszer. És nagyon sokszor átvesszük, megfordul a sorrend, hogy én kezdem el a saját életemet szolgálni, és nem fordítva, vagy nem az életem szolgál engem. Igen, ez egy érdekes megközelítés. Talán Elon Musknak szerencséje van szerintem, mert ő most hívhatjuk ilyen pszichológiai állapotnak, de neki ugye elvileg Aspergeres, ami ilyen autizmusnak egy enyhébb formája, és annak pont az a jellegzetessége, hogy ő nem akar beilleszkedni pszichológiailag, tehát neki valahogy megvan az a szabadsága pont, hogy el tudja engedni azt, hogy a társadalom által kiosztott szerepekben benne legyen. Illetve a legalizációja ennek a szabadságnak, nem? Tehát, hogy elfogadja a társadalom, hogy nem olyan, mint amilyen. Igen, de most őszintén, tehát belegondolsz, most megnézed az ő létezését ilyen szempontból. Káros a társadalomnak? Hogy nem. Valaki egy picit lazább? Sőt, ez pont kell a társadalomba, és tök előnyös, csak ugye nagyon sokaknak szerintem nehéz, meg iszonyú nehéz ilyen lazának lenni. Egyetértek, ha most nem tudom, még lenne 2 óránk, akkor csak 2 órát mesélnek arról, hogy mennyi ilyen belső korlátom volt, meg belső szabályom, hogy nekem azért, mert ez vagyok, ezt nem szabad. Azért, mert ezt nem. Éveket mentem pszichológushoz és coachhoz ezeket kidolgozni magamban, és ezért mondom neked, hogy lehet, hogy még régen mamutat öltünk, és akkor ebből van egy folyamatos karmikusan bennünk, genetikusan, hogy nekünk dolgoznunk kell, de igenis ezek megváltoztathatóak, ezeket ki tudjuk dolgozni saját magunkból, ahogy például nekem az sikerült, hogy ezeket a szerepeket így elkezdtem letenni, és egyre inkább szerepfüggetlenné válni. És most, akik mondjuk hallgatnak minket, és gondolkoznak, oké, persze, hát az én, nem tudom, közösségem, az én vállalkozom, vagy a vállalatomnál ezt meg ezt nem szabad megtenni. Igen, vannak békjók, meg vannak szabályok, de szerintem az olyan típusú emberek, mint az Elon Musk, elkezdik lazítani az ehhez való, és szerintem kellenek ezek az emberek, és én szeretnék ilyen típusú ember, mert nekem is megvan a lehetőségem ebben a szabadságban léteznem, és tiszteletben tartom azt, hogy valaki nem tud ebben, mert kőkemény szabályokat be kell tartani. Nyilván most ott neki menni a rendszernek azzal a kockázattal, hogy esetleg kirúgják, vagy nem tudom, a vállalkozása megszűnik, nem javaslom, de azért érdemes feltenni magának azt a kérdést, hogy akkor viszont jó helyen van-e? Hogyha ő benne megjelenik ez az igény, hogy ő azért szabad szeretne lenni minden szempontból, és közben meg be van dobozolva egy korlátozó rendszerbe, vagy egy korlátozó tényezővel. Tehát én mindenkit arra bíztatok, hogy érdemes ezen az úton menni, mert a totális szabadságot, felszabadultságot, lazaságot, kicsit ezt a gyermeki létezést, a gyermeki létezésnek a visszaemelését az életünkben, már felelősségteljes létezését, ezen áll vagy bukik szerintem az, hogy boldogok tudunk-e lenni, vagy sem. Mert addig, amíg túl komolyan vesszük saját magunkat, meg a saját szerepeinket, addig szerintem nem tudunk boldogok lenni. Felszabadultak. Jó, hát köszönöm szépen, hogy eljöttél, nagyon élveztem a beszélgetést. És én is, köszönöm szépen a lehetőséget. 20 éves barátságnak igen. Egy jó mérföldköve. Igen, és gratulálok ez a podcast sorozathoz, köszönöm. Mert ez egyébként összhangban van azzal, ami nekem is most itt célom, hogy inspirálni vállalkozni embereket, vagy vállalkozókat arra, hogy tovább tudjanak fejlődni, és örülök, hogy van ilyen kezdeményezés, és a kezedbe vetted ezt a dolgot, úgyhogy én eddig is hallgattam a videóidat, és ezután is, mert nagyon érdekes témákat dolgozol föl, úgyhogy nagyon megtisztelő volt eljönni, és átbeszélni veled ezeket a kérdéseket. Köszi szépen.